Szevasztok, srácok! Kellemes estét kívánok mindenkinek, sziasztok! Hát meredeken alakul ez az este, több szempontból is. Vannak bizonyos technikai problémák ma este, ami mögött nagyon nem tudok elmenni, mert, mert masszívan problémát okoz, például abban, hogy a chatemet sikerült a múltkorában, pont említettem, elkattintanom, és YouTube-on picit nehézkesebb visszavarázsolni. Úgyhogy éppen ezen dolgozok, illetve ma este egy picikét azért érdekes, mert lesz egy Diablo Event. Akkor kezdjük innen, mert innen fogjátok legjobban megérteni, hogy még egyszerűbb mindenkinek, srácok. Tehát lesz ma egy Diablo Event körülbelül, mindjárt lesek, srácok, 20 perc múlva. Na, most ezt elméletileg 8 órára időzítették, a fene se tudja, hogy 20 perc múlva, vagyis ezek szerint fél 8-tól már ténylegesen kezdődik az event, vagy csak ilyen felizgatós előzmények fognak menni, hogy mindenki ráhangolódjon az eseményre. Törtem a fejemet, hogy mit csináljunk, hogy csináljuk ezeket a dolgokat, mert az Alienben marhára nem jó megszakítani dolgokat, és akkor visszatérni meg minden. Mondom, jó, akkor jövök 6 óra környékén, játszunk egy kicsit, és akkor 8 órától meglessük itt, hogy mi történik az események alatt. Bocsánat, hogy picit ilyen szaggatottam, meg furán beszélek, srácok, csak tényleg körülbelül 10 percre raktam le a hátsómat. Nem sikerült hazaérnem fél hétre, úgyhogy ezért még egy picit a liegés. Szóval úgy voltam vele, hogy belefér egy picikét az Alien, és akkor utána diablózunk. Na most ez két dolog miatt is ugye ment a kukába. Egy, mert nem tudtam fél hétkor meg 6-kor se kezdeni, mert úgy értem haza. Kettő, ők is úgy néz ki, hogy egy fél órával korábban szeretnék ezt az eseményt kezdeni, amit meg ugye nyilván én is szívesen megnéznék, hogy miről fog szólni. Közben bocsánat, azért nem látok, srácok, most jelek semmit, mert éppen mokkolom azt, hogy visszaszerezzem az én kis csodálatos csetemet, ahova való. Úgyhogy közben bocsánatot, hogy tényleg elhallgatok, csak hát jó lenne, hogyha látnék dolgokat. Az élet szépségei. Úgyhogy most én szerintem egyébként is el leszek azzal, hogy ezt beállítsam. Közben, hogyha érkeztek, srácok, akkor maximum beszélgetünk, mi újság veletek, hogy telik a hét, és akkor meglesnénk ezt a Diablo Eventet, ami azért is tűnik izgalmasnak, mert az elején állítólag az Immortallal kapcsolatban lesznek dolgok, az hót nem érdekel engem, viszont itt fogják bejelenteni, hogy a Diablo 4-nek az első komoly Game Pass, Season Pass, hívjuk, ahogy hívjuk, majd ők megmondják, hogy fogják hívni, nak a részletezése és bejelentésére itt fog sor kerülni. El fogják elméletileg magyarázni, hogy fog működni, hogy lesz ez a vétel, hogy milyen fajta pakkok lesznek belőle, tehát hogy kapunk egy ilyen teljes guide-ot azzal kapcsolatban, hogy az első szezon, azt hiszem szezonra lesz osztva, nem tudom, tényleg most fogják elmondani, hogy fog kinézni. Úgyhogy azt meglessük. Én bízom benne, hogy az 1 óránál tovább nem fog tartani, és akkor utána természetesen megyünk alienezni. Ráérek, úgyhogy ha arról van szó, akkor egy éjfélig is akár ki tudjuk tartani a streamet. Úgyhogy meglátjuk, srácok. Mindemellett tényleg próbálok itt én mokkolni közben a háttérben, úgyhogy elnézést érte, hogy most egy picikét így kevésbé vagyok képben, de ez nagyon birizgál engem, hogy eltüntettem a csetet a múltkor. Úgyhogy egy kis türelmet kérek és elővarázsolom. De örülök, hogy itt vagytok, srácok, és ha már itt tartunk, akkor nagyon-nagyon szépen köszönöm, srácok, a gaming csatornára, vagyis erre a csatornára való feliratkozását Stockbauernek, Bogyónak, Szakolcai Kornélnak, Kozák Gergelynek és Eversmannek. Nagyon-nagyon hálás vagyok érte, srácok, köszönöm szépen, hogy errefele jártok. Hát igyekszek minőségbe is
mindent megtenni, hogy jól érezzétek magatokat. Hát amint visszaszerzem tényleg a csetet, meg ilyesmit, rendbe leszünk. Ma ilyen fronton kapok mindent, tehát ma nem ez az én napom, azt kell, hogy mondjam. De bízom benne, hogy annál jobban fog menni majd az alienezés. Hoppá, srácok, élőben reagálunk, kérem szépen. Live reacts. Egy kedves alien néző azt fűzte hozzá éppen az Alien streamünkhez, hogy úgy sétálgatok, mint egy tárlat vezetésen az Alienbe. Hát az Alienbe általában nem nagyon szokás szaladgálni, mert az körülbelül a 2,5 perces játékidőt teszi lehetővé. Úgyhogy az nem az a játék. Na, valaki vadásza vissza nekem a rohadt csetemet. Azt mondja... Megőrülök. Nem cseszel ki velem. Azt mondja, igen. Mindjárt megmokkolom én, srácok. Nem tudja még kivel van dolga. De bízom benne, hogy működni fog. Ugye kiderítjük. Hoppá! Ott van. Ennyi. Azt hitte. Korábban kell fölkelni. Korábban kell fölkelni. Na, nagyon jó, visszavarázsoltam a csetet. Tökéletes. Már csak egy dolgot kell megcsinálnom, amiből 2 lesz, vagy 3. Meglátszik, hogy sikerül ezt megmokkolnom, srácok. Hogyha marad idő, akkor elmászok, majd fejtünk rejtvényt addig. 1000 éve nem fejtettünk egy jó rejtvényt. Na, tök jó. Meg vagyunk, srácok. Szuper. Na, jó van. Összeraktuk ezt is. Yeah. Úgyhogy azon is törtem a fejemet egyébként, hogy lehet, hogy diablóznunk kellett volna ma, mert abban gyakorlatilag bármikor meg tudok állni, kivéve, hogyha bent fogunk egy instába. De mivel Alien-t írtam ki, nem akartam már masszívan változtatni rajta, mondom, veletek se akarok kiszúrni, hogyha azért jöttök, hogy Alien-t lássatok. Úgyhogy Alien lett belőle. Ó, hogy az... Na, azért. A néni kérdet. Szupi. Ez is jó. Szeretném bezárni. Mondom, szeretném bezárni. Ő nem szeretné. Jó, hát akkor beszélgessünk róla. Na végre. Na hát, dűlőre jöttök. Ma mondom, a technika van, nem az én barátom, srácok. 12 perc azt írják. Utána nézek, hogy egyébként ezt fogják közvetíteni pontosabban. Gyanítom, hogy van neki csinálva egy dedikált oldal egyébként, meg is tudom nektek mutatni, és akkor jobban látjátok, srácok, szerintem az lesz a legjobb. Itten vagyunk Diablo Eventen. Úgyhogy azt írják, hogy 11 perc múlva bevetés. Hát bízunk benne. Bízunk benne, hogy igazuk lesz.
Mindig én itt mokkolgatok még. Jó. Kíváncsi leszek egyébként. Valószínűleg, jó, most ez... Alapvetően biztos vagyok benne, hogy úgyis mindenki, aki masszívan diablózik, azt nem igazán fogja érdekelni, hogy most mennyibe fog kerülni a Season Pass, Game Pass, Event Pass, anyám tudja milyen néven. De azért jó lenne, hogyha nem valami brutális árra tolnák föl, mert az azért nem... Az annyira nem lenne kellemes. Tök jó lenne, hogyha valami földhöz ragadt árat adnának meg hogyha nem ilyen egy hónapos tervbe menne ez. Én nem tudom, srácok, tehát aki régebb óta diablózik, az valószínűleg jobban tudja ezeket. Én nekem mondjuk úgy, hogy a Diablo 4 az első igazi Diablóm, én a 3-mal szerintem ha játszottam egy 20 órát összesen, ez a Diablóban szinte mérhetetlen szám. Úgyhogy nem tudom, hogy ott is létezett ugye ilyen passzos megoldás, nem tudom ez hogy működik, úgyhogy meglássuk. Megállt a visszaszámláló? Aha, ez jó sikerült a srácoknak. Nem, most elindult. Most jó. Befagyott a visszaszámláló egy picikén. Van ilyen. Ja, értem. Értem, miért fagy be. Aha, jó. Akkor majd így intézzük, hogy ne fagyjon be. Így. Hát ezt a 9 percet szerintem most már én megvárom, srácok. Nem görcsölünk neki másnak. Így indulunk most már. Ezt már megvárjuk. Maximum megnézzük, mi újdonságok érkeztek a mai napon a nagyvilágba. Ja, tudom, mit akartam. Hogy mi fogja ezt közvetíteni. Dedikáltan azon a szájtól lesz, amit nézünk, vagy pedig adja mondjuk egy YouTube, vagy Twitch, vagy valami. Mindjárt kiderítjük. Feltételezem, hogy ha valaki adja élőbe, akkor az már ég a dolog. Hát itt baromira nem. Megnézzük Twitch-en. Na lehet, hogy dedikáltan ezen a szájtól lesz. Azt mondja, hogy Blizzard. Ők se túlzottan izgatottak. Érdekes. Akkor lehet, hogy dedikáltan ezen a szájtól lesz. Jó, srácok, hát akkor nézzük ott. Nem látok tőlük semmi extrát. Vagy ők tudnak valamit, amit én nem, hogy valóban ez 8 órakor fog kezdődni, és félkor ez csak egy ilyen felszopoda lesz. Ja, kiderül. Diablo 4. Aha, ez az Developer Update Livestream július 6-a.
Mi vagyunk azok, jó napot kívánok. Ó, Twitchen. Nagyon jó. Hát már írják is, menjünk, hangolódjunk. Én megyek főnök, én már hangolódok. Stream begins in 29 perc múlva? Hát ez ott a kijelzőben, akkor micsoda, fiam? Meg vagy te őrülve? Ja, az nem az. Ó, értem. Aha, hát az szív, amikor a Diablónak a hivatalos oldalán sem megy még a cucc. Ezt hogy csináljuk? De ez nem az. Várjatok, srácok, most én hülye vagyok? Rosszat nézünk. Várjatok már egy kicsit. Ez nem az. Ez az eventnek a... De hülye vagyok, az a sima Helltide eventnek a visszaszámlálja, hogy mikor lesz a következő. Miért ezt dobta ki nekem ez a hülye? Várjatok már. És lehet, hogy masszívan hülye vagyok. Ez lement, ez az event. De nem, hát július 6-a. Csütörtök. Megőrültem, srácok. Esküszöm, megőrültem. Na várjatok. Lehet, hogy most csináltam magamból hatalmas hülyét, nem baj, megszokhattátok. Hát de úgy írta minden, azt mondja... Akkor megyünk érjenezni, akkor felejtsük el. Úgy írták, hogy csütörtökön este 8 órakor. Azért is készültem. Ennyire csúnyán benéztem volna valamit? A live eseményeket nem szokásom. Nem mindjárt kiderítem, srácok. Benne van a pakliban. Ezt elbaktam. Nem baj, akkor megnézzük utána. Megyünk, játszunk, azt megnézzük utána. Az egyre megy. Mi volt ez? PDT? Pacific Time. Igen. Lófakt. Este 8 óra. Azért mondom, ne szívasson már az élet. Szevasz, Baraka! Hello, hello! Mondom, ma mondjuk nem lepődtem volna meg, srácok, hogyha ezt én benéztem volna, mert a mai napom az egész az így megy. Csak tök fura. Nem, de azért mondom, ez Pacific Time alapján reggel 11. 9 órás eltolódásban vannak az amcsik, hát, vagyis hát mi vagyunk úgymond, tehát, hogy nekik még reggel van, nekünk meg már ugye este van. Azért mondom, ez 8 óra nálunk. Csak furcsa mód sehol nem láttam erről leírás vagy bármit. Tök érdekes. Mi a helyzet, Baraka, hogy vagy? Rég láttalak. Minden okés? Ja, akkor 8 órakor lesz, srácok. Akkor tudtunk volna még játszani egyébként, mert 8 órakor lesz. Akkor azért néztem be. Viszont akkor ez, ami ki van rakva, ez valószínűleg jó is lesz majd, jó?
Egyelőre minden oké, na örülök neki. Srácok, fejtsünk addig egy rejtvényt, mit szóltok hozzá? Egy jó rejtvény mindig jól jön. Most erre a fél órára nem mászok már bele. Akkor, ha nem probléma az Alienbe. Én néztem be. Mondom, nem vagyok egy hatalmas nagy Diablo mester, de én esküszöm, tudjátok, írta Event, Helltide Event, aztán eszembe jutott, hogy bazeg, a Helltide Event, az a játékban felelhető ilyen időszakos nagyobb event, és annak volt az a visszaszámlálója. De értitek, annyira pont oké volt a visszaszámláló, hogy azt hittem, hogy az lesz az élő event. Nem baj, néztünk be nagy dolgokat is. Magyar politikusok se beszélnek hosszasan arról, amikor elkúrnak egy tendert. Elkúrtuk, kész, ennyi. Jó, hát akkor meglátjuk majd, hogy mikor indul. Akkor fejtsünk addig rejtvényt, srácok, adok nektek mindjárt képet. Mondom, adok képet, úgy. Na nézzük, miből élünk. Ez lehet, hogy legelis vagy ilyesmi lesz, majd megnézzük. Szerintem ez a hős lesz. Távolabbra. L. Olvadunk a szélein. Az egy elég jó rejtvény. Rohadjon el. Ilyenkor már a felén túl szoktam lenni. Meglakol a gaztettér. Nem lakol. Hülye vagy? Ögy. Folyó szakasz, az az FO, sraffíroz. Hát az híres ismert. Legelész, az jó. Az nem zseb lesz, hanem lehet, hogy zsák. Hát a társ.
Itt valami érdekes. Az Elza. Jó ez a rejtvény most. Ugye jöttem ki a gyakorlatból. Az Omen. Biztos. Súlyos, nehéz. Gazella. Tokféle hal. Fogalm nincs. Az a zene lesz akkor... Nem. Ének. Nem zenélnek, énekelnek a kórus tagjai. Az a kén. Hajlékul szolgáló épület. Lakóház, kérem szépen. Ó. Szerintem az érte lesz. Nem biztos. Ez D lesz, mert szerintem az ott a kér. Ez érdes. És ez pedig kérdés. Meg válaszolását. Odáig jó. Az a dog. Igen, az ostorra gondoltam, de... Bánat a régi ilyesem. Azt nem tudom. Azt nem tudom. Azt nem ismerem azt a szót. Ruhát tisztít. Lógat. Érdekes kifejezés mondjuk rá. Pedig a gaz az jó. Ó, a lógat, az anyám lógat, az lugoz. Ez meg a gúzs. De hülye vagyok. Európai főváros, Róma. Pillér F. Ez a suta. Sete suta rátévette az országútra. Tudatos elem. Elméletileg ez az ud lesz, mert az azt mondja, hogy durr. Ez a sors. Az a TSA elméleg. Ez talán nem. Ebédidő az a dél, már akinél. Létezés az az élet. Ügy az az eset. Mondom eset. Találó. Az a len. Igen, tót. Akkor azt jó tippeltem. Virághervadás.
Száradást akartam volna. Ki is jött volna, de az nem jó. Ez a fejedelem. Ez a peron. Híres, ismert, neves. Az az ajak. Az azt hiszem az ivar. Festéket eltávolít. Az a levakar. Kalapoz. Az az mozgatórugó, az az ok. És mi ez? A kérdés megválaszolását a filozófusokra bíznám, talán. A kíséret tagja, az lehet akkor a KI. Az se jön ki. Ez az alsó rész az. A Skyin. Az Bundi. Kosz. Szú. Értékel. Az a vég, ez mondom, ez egy jó rejtvény most. Ez megfog. Hogy menne a francba. Mi újság közben az eseményünkkel? Hopp, fellőtték az élő eseményt, nagyon jó, nagyon jó. Akkor srácok, nem vagyok annyira hülye, csak egy picikét. Na, az meg teljesen jó. Az meg. 18 perc 40 és start. Mindjárt át is rakom a másik képünkre majd, hogy lássátok. Ott fogunk neki lendülni majd az eseménynek. Guys, ez megfog ez a rejtvény. Tipp valakinek? Valamelyikre? Afrikai törzs, az a Bantu. Bizna. Kosz. Érdekes. Kulcs darab. Virág hervadás. Ilyen is régen történt, valami nem tud befejezni a rejtvényt. Értékel. Alaktalan. Kell használnom egy segítséget. Minő szégyen. Minő szégyen.
Tudnám, ja, retek az a sraffíroz, meg hát tanulunk valamit. Vízszintes vonalakkal árnyékol. Akkor az majd vonalaz lesz. Az értékel az pedig a méltat lenne? Szutyok! Szutyok! És akkor az a méltat lesz. Mondjuk ebből ezt nem tudom meg. Pedig az elméletileg szerintem a bantu lesz, az tutkó. Bízzuk, filozófusokra bízzuk. Yeah! Ez igen! Torz, baszki, tényleg alaktalan torz. Virághervadás, azt még mindig nem vágom, mi akar lenni. Ezt a szót szerintem nem hallottam még. Azért elég jó rejtvényfejtő vagyok, de... Mert a fonnyadra mentem volna én is, de... Konyulás, konnyad, aha, konyulás, konyulás. Hát ezt mindent használtam volna rá, csak ezt nem. Pedig még használjuk is, hogy lekonyul a virág. Csak hát azért a virághervadást ebben a szedetben. És akkor a cool, igen. Ez meg a vonalkáz lesz akkor. És amit nem tudtunk megfejteni, ez a tokhalas hülyeség. Horgászok előnybe. Aha, sőreg. És a keserv nem jutott eszembe. Jó, megfejtettük. Ennyi. Hát, annyira nem voltunk jók. Perc türelmet kérek, srácok. Gyors, ezt beküldöm. Hát, ha nyerünk egy Porsét. Aztán mindjárt kezdődik az event. Megküzdöttem ezért. Nem mondhatjuk, hogy nem. Még 11 perc. Még sok. Tényleg még 11 perc. Kéne még egy rejtvényt fejteni addig akkor. Srácok, fejtünk még egy rejtvényt addig. Amíg kezdődik.
Van zenénk egyébként? Valami? Ó, van. Van. Legalább azt tudjuk hallgatni. Ezt megfejtettem, csokolom. Nézzük a tegnapit. Hű, itt valami nem stimmel. Bika viadal szereplője. Ez nem mágia. Na. Na azért. Pedig a hazai jó. Ez a Matador pedig. Mi a franc lesz az? Varázslat. Csoda. Az a lak. Fiatal növény. Hajtást akartam összemondani, de... Palánta. Ez a palánta. Epilógus az az utószó. Vízparti haszonnövény. Mozzanat részlet. Momentum. Nem tiszta fényű. Ez az opálos. Itt... Mi történik itt? Ez az elakadás. Ja, oda-haza! Oké. Átad? Oké. Ez az assza, azt hiszem. Csendes Don DN. Bibliő hajós. Noé. Ideg. Be vagyok én is már teljesen. Pityke. Töltött tészta, pityke.
Fejfedőt viselő. Sapkás? Na de zöld. Szavaz, voksol. Választ. Nyakba való. Abozó. Tétova. Még 4 perc, srácok, addig be kell fejeznünk. Ozóra határai. Párizsi. Az uráli pásztorunk Vasilij Zajcev. Portugál az P. Könnyűfém rövid neve. Alu. Az pláne. Kör, szelet, mentség, ürügy, alibi, elméletileg. Amiből nyúl van. Mi az? Na? Mi már előbb kezdünk? Ne szórakozz. Sikítozik. Mi az anyád az a sikítozik? Visont? Visong. Bocsánat. Halvány ácsulat. Az a váz. Dicséretes az a derekas. Szerzetes pap. Ez talán az aprítás, szétmorzsos aprítás. Csúfit. Ez az engedés. Engedés. Itt valami nem stimmel. Befér, ez a befér lesz.
Ez az hát elméletileg éger. Erdei ösvény. Ez valamilyen alagút. Ez a nyúlik. Ez a híd. Ez az ékit. Elméletileg. Ez a zihál. És itt valami, az a páter lesz. Pirítás. Nem, porítás. Nem, mi? Várjál már. Gyalogút. Gyalogút. Dobol. Porítás. Oké, páros shell SL. Parkoló P. És mik vagyunk? Azt mondja, mit néz ez? Mama azt ígérte, hogy egy szép napon... That's how you open? Hello. I'm gonna do that every single time. Hello. Welcome to Elköltözik. Megvan. developer update live stream. My name Na nézzük, srácok. I am the community director for the Diablo franchise. Got some wonderful people here. We just have Rod. Yeah, well, Rod. not part of the wonderful crew, I guess. Yeah. He decided to insert himself as of yesterday. So If you have power, you should use it whenever possible, and I've decided to. So we have Rod here, who is of course the general manager of the Diablo universe, universe. Yeah. I guess that's the best way. All to say things Diablo. Can't use the word franchise. Pierre's not here now. Yeah, exactly. Nice. And of course, we have Chris Leal Lead UX designer on Immortal. and Ryan Quinn. Hi, I'm senior narrative designer on Immortal. So we are actually starting off today's show with some Diablo Immortal conversations. Also, I do want to mention we're using new fancy mics today. We've been joking around, and I call them the Britney Spears mic. Rod calls them the Janet Jackson. Igen, tehát az Immortál fognak kezdeni, a középső két úriember kimondottan az Immortálon dolgozik, a bal két szélső pedig úgymond az egész Diablo franchise-ban tevékenykedik. And the ability to put that little wire around this size of noggin is impossible. So És most örülnek, mert új dizájnos fülesük van, illetve mikrofonjuk. Balra I jó. am not doing it now. I am not doing it. Okay, maybe we can get it out of him. I'll knot my shirt later. It'll be good. Maybe we can get it out of him during Q&A. Someone asked that question in Twitch chat. We'll make sure to bring that up during Q&A. And there you go. You're just on the spot and you have to answer it. So I think it's important that, like, last time you clarified what we were doing was the campfire, which is more of a casual, we're just kind of giving updates. You know, we just want to be able to talk to the community. Yes. This is more of a developer stream, so it's a bit more official. Yes. But one of the things we wanted to recognize too is that, like, as a family of games, there's lots of cool stuff happening within in Diablo, and so we don't always want to just be focused on just D4. Anytime there's something big or really interesting happening within Diablo, we want to be able to talk about it. You know, I could imagine we're going to have a Season 29 conversation for Diablo 3 at some point in the future. And so one of the things we're going to do today was not just talk about, you know, we are definitely going to talk about Season 1 on Diablo 4. And for some reason, Adam has structured this to be as tantric as possible. We'll get there, trust us, but it's going to take a minute. But what we really want to look at as well is we want to talk about we're going to talk a little bit about what's the preseason before we go into Season 1. We're going to talk about, you know, what's going on with D4 today, because we actually have some news about today. Another tease, didn't mean that. And and then we want to talk a little bit about Diablo Immortal, because something pretty incredible is happening in Diablo Immortal, which is in nearly a decade we're having our first new Diablo character class is being revealed, and we wanted to reveal it here on this stream. So, you know, one of the great things about Blizzard is the SFD team, Story and Franchise, and Blizzard Video, and everything that they do around cinematics. And we thought, how could we introduce a new character class without having a kick-ass video to go with it? So, without further ado,
may we present to you the new Diablo character class coming to Diablo Immortal very, very soon. The darkness has always been with us. And humanity is right to fear it. Ez most még az Immortal. The darkness wants to consume you and all you love. But my kind claim its power and wield it in defiance. Humanity is right to fear the darkness, but I am a blood knight, and the darkness fears me. Ó, érkezik július 13-án egy vadonatúj klassza az Immortalba, még hozzá a Blood Knight. There we have it. The new class coming to Diablo and Diablo Sokan mondják, hogy az is Immortal. nagyot megy, It's hát the kérdés, Blood hogy így a Knight. Diablo July 4 13th? mellett, July hát 13th. ingyenes A little annyi. over a week away. Exactly. Sounds like there might have been some encoding issues. Exactly. Yeah, I know that some people are talking about there's a little bit of hitching on it and so forth. I will say that we actually do have that trailer that will be on a blog on DiabloImmortal.com immediately after the stream, so people can actually check it out. It'll be on YouTube along with all the details that we're about to talk about. We just like to get ahead of ourselves. That's Sure. all. But obviously, first new class to the Diablo universe in nearly 10 years. I think there's a lot of questions in regards to like the story and so forth behind the Blood Knight. Ryan, give us a little bit of background regarding the Blood Knight itself. Yeah, sure. So I think historically, when we released DI, we released it with these sort of 6 very, very familiar, very stalwart classes that all of us love, that many of us have been playing for decades. And it's great to kind of indulge in that nostalgia. It's great to get that dopamine hit of playing a classic. But after 6 classes, it left us with the opportunity to do something that felt really new and different. To do a supernatural class that's kind of monstrous, that does things that our other dark classes like the Necromancer and the Demon Hunter don't do. And so we're really, really stoked about the opportunity to release the Blood Knight on everybody. Nice, nice. Yeah, I know. Like, obviously, everyone's kind of seeing the Blood Knight, and they're thinking, like, is this like vampiric in some sort of way, or like how does this fit in with the actual lore within Diablo? Right. So the fine details are Blood Knights and vampires are intertwined. On Sanctuary, vampires are kind of like living plagues. They go from hunting ground to hunting ground. They kill people, they bite people, and sometimes people who they've bitten, they suffer this monstrous transformation. They start to devolve into what we call thralls, kind of like lesser vampiric beings, long teeth, hunger for blood, all that stuff. And a Blood Knight is a person who, through means of an ancient ritual, has that curse of thraldom arrested inside them, frozen essentially in place. They get some advantages, but they get some drawbacks too. What do you mean, the curse of turning into a thrall is a drawback in a way? Well, their thraldom is essentially on pause. That's So basically what happens is a Blood Knight, also preternaturally strong and fast, can see in the dark, can smell blood from a mile away, doesn't age anymore, as you've seen in the concept art, very, very fancy. Tehát gyakorlatilag ez a vérlovag igazából, mint egy ilyen vámpír grófnak lehet beazonosítani, hogy... and maybe, yeah, right. And sort of more pivotally than that, you know, deep inside their soul,
there is Egy ilyen an ősi abomination, fertőzést a kapott monstrous el darkness gyakorlatilag, that és hungers for violence. nem And öregszik, in lát a order to sötétben, take hihetetlen down, in order to gyors, meg slow minden. their Hát látszik is a transformation képen further, egyébként. They have to perform a ritual. That keepsake that you saw in our cinematic character's right hand, the little thing on the chain. Oh, the chain, yeah. Yeah, that's basically their lifeline. I see. So Like a link to their past. yeah. It's got a memento within of the last place that they were kind of truly human. Right. And so every morning, noon, and night, they're doing ablutions with this thing to hopefully continue to keep the darkness at bay. But, you know, it's a process. Right. The ritual, it's hearsay. You know, it's been passed down for hundreds Hát of aki years. játsza az Immortals-t, And annak for biztos egy tök basically fasz a every dolog Blood lesz. Knight, you know, it Mondták, hogy may ezzel fognak fail kezdeni, srácok, at úgyhogy some aki point. a All Blood Diablo Knights 4 miatt one day succumb to their curse. érkezett, egyrészt Don't know if üdvözlöm, that's one másrészt day, egy one kicsit year, még ki a kell thousand bírnunk, years. mert Could be centuries, látjátok, right? tipikusan They're ilyen very, very Dracula long. kastély, What meg they- ilyesmi what they do jellege know, van. And what they pledge on is that they're going to use all of the time they have left to push back the darkness. And ultimately for them, since that is such an uncertain question, it's really about their inner sense of balance. Can I do enough good Right. to make up for the evil that will rise when I'm gone? Yeah, I just wanted to give a shout out because we had the art up there earlier, and that art is gorgeous looking. At the same time, they're very pretty. I've been joking about it. I'm like, oh, look, they're so pretty. Well, if you were going to turn into a monster, you'd want to stop Well, over it's here, funny right? because they're very gorgeous here, and then they turn into the abomination, which is really funny to see. So it's like a complete opposite Well, of what it is. I mean, you mentioned the abomination. I think we saw the Blood Knight turn into this creature during that. So what actually is going on here? Like this is I guess Chris will talk eventually about like how an abomination comes to me. But this is basically them tapping into what's inside them to change form. Yeah, they're letting the curse off the leash just a little bit. It's going to grant them extreme power in the short term. This is the Bruce Banner Hulk thing. Yeah, but maybe there's a little anime teardrop there of like, do I come back from this? Right. Okay, got it. Awesome. Well, I know with the Blood Knight, obviously like. Annyira kíváncsi lennék, new hogy a class, Diablo how does it 4 fit mellett Chris most into mennyien maradtak ott az the, Immortalba. like a gameplay style. Like what Jó, if you're playing feltételezem Blood Knight, nyilván what do azok, you akik expect, nem engedhetik meg magukat a the Diablo style to be, 4-et, as csak a person that's actually jumping into Diablo. tudod, hogy nagyon sokan Yeah, voltak, so akik the csak azért Blood Knight is játszottak az actually a Immortallal, melee amíg hybrid úgymond class, kibírják a meaning 4 there's tons of érkezéséig. up-close combat with polearms. However, they have a host of shadow and blood abilities they can use to manipulate the battlefield in their favor. I think the drawback of Blood Knights might be that players that start playing it might feel that their mobility is limited. However, they have tons of legendary essences to help them improve the ability to close the gap on enemies, as well as life-stealing abilities to help them sustain themselves in lengthy combat sequences. Got it. So like in combat more often, close combat, so they're essentially taking more damage, but then they have És akkor most abilities mutatnak egy themselves kis to actually harcot is essentially drain, belőle. as we can see, kind of like life from others, essentially replenish their life. While Tök they're in érdekes egyébként, srácok, mert meglepően nem néz ki szagul egyébként az kebab Immortalshoz attack, as I like képest, to hogy call egy, it. The egy mobil skewer játékról attack is my beszélünk. favorite thing right now. I was like, so what's happening there? We saw it in the trailer. We see it here as well. Is where they're basically able to stab an enemy, smash it around like as if on the end of a hammer. So that's you're like Chris is like, yeah, that's basically it. Yeah, You've that's defined it. It's pretty awesome. But it actually has a stun as well, right? It's not just the attack on the one thing that you skewered. It actually it has an area effect. Yeah, so the Blood Knight stabs their polearm forward into the closest enemy, then swings overhead the enemy and slams it into the ground, stunning everyone in a small AoE. And there are also legendary essences that let you lunge forward or actually leap to perform the slam. Oh, nice. Yeah, it's awesome. And then I know, like, of course, with every class in Immortal, Hát they tipik all ilyen have melee different karakter ultimates lett depending on belőle. their primary attack skills and so forth. Like, what kind of two different ultimates can we Nem kevereddő a expect for WoW-os the Death Blood Knight? Knight-tal, mert az Yeah, I can azért talk a bit kicsit about más. the primary attacks. The first is Ravage. They're basically swinging their polearm around in a 3-hit combo. And right here is the ultimate, where they become a 5-hit combo with a stun at the end. And Dual wielding pole arms. That's I like. And the other primary attack they have is called Shadow's Edge.
It's quite a unique one. It's the first in Immortal where the in melee range, the Blood Knight will do a slash, and for enemies that are further away, they'll actually throw the dagger forward. And there are legendary essences that add damage over time or make the dagger ricochet. Nice. So you can essentially, it's good room clear type of abilities is what I'm hearing. So if you got a ton of mobs in front of you, especially if the daggers are ricocheting and you mentioned piercing and so forth with the ultimate and everything, you can essentially clear out whole rooms with that. So it's awesome to hear. I know, as you mentioned beforehand, tons of legendary essences and everything that are associated to kind of modify skills. I know, and we're even seeing here, this is like the abomination that we were talking about So beforehand. why would I want to become the abomination? What do I get from that? Yeah, so I'll talk about the abomination a bit. The way it works is it is a transformative skill that requires defeating enemies to fill the bar, much like your ultimate. Right. Igen, ez meg az átalakulás, aminek ugye a képét láttuk, hogy fel kell tölteni egy azt gyakorlatilag, ami van a nyakába, azt feltölti, és akkor utána el lehet, nem tudom, hogy az Immortalsban már ulti vagy ilyesmi. And then there's a 3-hit combo attack where if on the last hit they fly into the air and slam the ground, stunning everyone. A lot of stuns. Nice. Nice. That's awesome to see. I think with this update that's coming out on the 13th and the Blood Knight itself, and there are like even other components and that are kind of going to be coming with this actual update. Do you guys have any like additional information on? Well, there's ways to play it, right? Like, so the things that's really interesting. Like, this is, I think, having a new character class introduced on basically the anniversary of Diablo Immortal is really exciting. Like, it's a great way to celebrate 1 year that Immortal has been at. It's hard to believe it's already been a year. It's crazy. But so having a new character, but I've been like a whirlwind barbarian for a year now, and loving that. And Jó, most megy egy kis önfényezés. Well, one of the great things Éppen, hogy about elindult az Immortals, és change már is egy új in Vegas. So I can karakter take van my benne, de hát ezt Paragon hagyjuk. 500 Barbarian, I know that's not high, thank you very much. I can take my Paragon 500 Barbarian and turn it into a Blood Knight, yes? Like, there's basically three ways. We have the player who's been playing for a year like myself, we have the new player, and we have the test driver, right, is the way to think about that. So maybe you can go through that. Yeah, totally. So if you're brand new to Immortal and have never played before, you can play the Blood Knight right out of the gate, create a new character completely free, and start with the main story complete with custom Blood Knight VO lines for all of the main quests. And for players like Rod, who have been playing for a while and want to convert to this class, I'm happy to say that we've made some major improvements to class change. Strength and intelligence will now convert properly. A huge, I know, it's a huge request. Ez nem rossz cucc, amit mond. Yes, it's going to be great. And also, players will be able to, during the event, change to the Blood Knight on a one-day cooldown, and also revert back infinitely. So if you decide you don't like playing the Blood Knight, you can revert the day of, or if you want to try it again tomorrow, you can go ahead and change back to the Blood Knight. Oh! Awesome. And lastly, I want to talk about the Crimson Plane event. So for Immortal players that are familiar with Fractured Plane, Ó, most egy eventet magyaráz, de egyébként az a lényeg az egészben, hogy tehát nyilván egy teljesen ingyenes expansionről beszélünk, vagy nevezzük bárhogy, és hogy teljesen vadonatúj játékosként is már ki tudod a legelején választani a Blood Knight-ot, és a saját küldetés láncán keresztül végig tudod vele játszani a játékot, de ha meg egy régi játékos vagy, van lehetőséged úgymond az aktuális klasszodat becserélni egy Blood Knight-ra. Visszakapod a pontjaidat, mindent újra el tudod osztani a Blood Knight-nak megfelelően, tehát nem veszteszel semmit, és ami nagyon fontos, ha nem tetszik, annyiszor váltod vissza, ahányszor akarod. Tehát, hogyha egyik nap Blood Knight-ozni akarsz, Blood Knight-ozol, ha meggondolod magadat, és inkább a saját karakteredet, akkor visszaváltasz. Tehát csináltak egy ilyen switchet benne. Ez tök jó. Ez viszont tök jó dolog. Just try it out, see if you like it, and if you do, there's always class change available. Nice. Nice. That's awesome to hear. So we have, and we have other things like I mentioned that are coming in this actual update. I know that for any new player that's coming in, Ez jó of course, we can cucc create a Blood egyébként Knight, tényleg. how we mentioned beforehand.
customize it, and it's completely free. And then, of course, any existing character can do class changes if they want, or they can create a new character if they would like to do it that way as well. But I know we have like a new legendary gem that's going to be coming in this actual update as well. And then we even have just other like, you know, like items associated with this specific patch that'll be hitting as well. Full set of legendaries for the Blood Knight too. Yeah, and we're actually going to be listing out every single legendary that is available for the Blood Knight on our blog immediately after the stream. So you guys can check out the cinematic trailer that we showed off for the Blood Knight earlier on that blog, and of course read all the details about what's coming in this update that is hitting on the 13th of July. So soon. It's crazy. We do. We're super stoked. The cinematic is amazing, by the way. I just want to like. Why are you, for people who didn't get to see it in full frame rate, you're basically rubbing their noses right now. Essentially, yeah, like Go watch it again, please. See it in the Blizzard Cinematics team. Amazing team. That cinematic is great. Nothing like seeing blood splattered all over some stained glass. It's Diablo, so it makes perfect sense. It's great. But we are super stoked. So yeah, July 13th is when it's going to be coming out. And then, of course, again, check DiabloImmortal.com immediately after the stream. We'll have a blog up there for people to check out all the details. Congratulations, guys, on the year. It's been an amazing year for Immortal. And I think people who maybe tried it at launch and haven't gone back to take a look at it, like basically every quarter we do major updates and really change the game. So the ability to craft set items, the ability to take your duplicate legendaries and turn that into a currency so that you can make your current legendary, stronger. Oké, most már kicsit jobban körbenyaltuk a srácokat, ügyesek voltak, tényleg nem vesszük el tőlük az érdemet, csináltak egy új contentet, egy új dolgot a játékba, köszönjük, nyomjuk a Diablo 4-et, hajrá! Mert ez most már csak az önfényezés szakkör megy most. Hearing the fact that you fully recorded all VO for the Blood Knight for the campaign, I think it'll be exciting to go back and start over. Yeah, it's about 2,000 lines in total. We've got a pair of really awesome voice actors, Abby Trott and Ben Prendergast. Absolutely killed it as the Blood Knight. It's just pure megemlítjük a voice actoröket is, szinkron színészeket, kipipálva ez is a listán. Na, srácok. Act 3 villain in Darkwood. Some interesting perspectives there. But yeah, I don't think there's ever really been a better time to re-roll, to start a new run through the main story. Awesome. Well, thank you guys very much and congratulations. Mi is köszönjük. Na, Diablo 4. We're going to be now switching over to D4 content. We're actually going to take like a really short break because we got to swap people in. This room is only so big, and we also need mics off of people and everything. But we're going to be swapping in into our Diablo 4 segment. So we'll see you here in a minute or so. Na, ez már az. Annak tűnik. Igen, ezt már láttuk. De attól epik. Annyira jó volt az a rész a játékba. Nem mondok róla semmit, hát nem játszotta még valaki. Ez annyira epik volt. True in his holy name. Blessed be the light. Lesz olyan értelme, hogy most megint ezt nézzük?
Azaz. Az asszony. I have returned to hell for you. And we're back. What happened to the awkward hello? You're supposed to go, hello. That's going to be my intro I'm for technically everything. not back. Wait. Well, you are technically back. I mean, you were in other streams and other times. Correct. I'm not back. I'm new. Oh, yes. Yes. Tim is new. Tim also has the best voice in the world. Wow. So really nice. Tim is just going to talk for the rest of the stream. Na, srácok, csapjatok vele! A lényeget szeretnénk. A lényeget! To introduce people, we are now joined by our wonderful Diablo 4 developers. We have Tim Ismay. May I introduce you? Hello, Tim Ismay. I'm one of the lead producers on Diablo 4, specifically focused on seasons. I say that because if you ask me questions outside of the season's context, I have no idea what's going on. And you said plural. You said Wait, plural. there's more than one I- season. I'm trying to build more than one season. Yeah. There is more than one season. That's going to be, we're revealing that. Or that's job security right there. I'm actually just asking for it. Yeah. Wait, we're supposed to be thinking about job security? Damn it. And we have Oh, a yeah. familiar face. Joey P. Yes, I'm Joe Pipora. I'm the Associate Game Director for the live service, and I'm excited to talk about Season 1 today, at last. But Ez az, ez az, ez az. Ő lesz a barátunk. everything possible to talk about. Ő a live services We can emberünk. never start A szezon egyre. until we talk about something else first. But there are cool things to actually talk about. Correct. Obviously, it's been a little over a month since Diablo 4's launched. It's only been a month. Is it? Well, if you include But you're right. It is. Yeah. Like, I always, the amount of feedback we get about, like, hey, this thing, and you're like, it's been like... Baloldali faszi, ez aki most beszél, ez azért van itt, hogy mindig így az emlékeket elmondja. Annyira jó, hogy már egy éve van Immortal, annyira jó, hogy egy hónapja van Diablo 4. Ez ilyen... Nem tudom, ilyen visszaemlékezős bácsiknak van ott. Elmondja, mennyire faszányosak voltak. Bocsi. Na, hallgassuk. I thought you were just going to say zombies are really easy to make, and so therefore it was... Yeah, Oh my obviously, God. that's what it is. Okay. Also, people are saying that your mic is low, Mr. Joey P. My mic Yeah, is low. so I don't Okay, know if I'll bring it in a little we'll bit. fix that. I promise. Live broadcast, everyone. I Live can broadcast. project everybody. Yeah, That's he what's going to He take. can start screaming. Just scream at everybody. Na, You haven't seen skacok, Joey. mondjátok már. You're talking about the 5 weeks. I was just shocked by the 5 weeks. But anyway, so yes, it's been 5 So weeks. obviously it's been Mikor 5 csak a weeks since szar the launch. folyik. We've had numerous updates to the game, Ez az. hotfixes, patches. We actually had a campfire chat in between. Where we talked about even a big update that was coming before season 1. 13-page. Yes, 13 page. Which people are like, well, that must have been like 14.5, double spaced. And I'm like, maybe it was. But it still was very big. It was like 11 pages on the actual site. But we've addressed a lot of feedback and everything related to the game. We still have more feedback that we're actually going to be addressing. And I will say that later this afternoon, there is going to be another patch, climb patch, surprise, spoilers, or announcement. We will have patch 104, that's going to be hitting Olyan all brutálisan later this zajos a afternoon. There will be, mikrofonjuk, és patch visszhangzik az notes, egész this terem, ahol afternoon. vannak, hogy az Not hihetetlen as- egyébként. very Nem much akarok not as paraszt chunky lenni, as- mert as nyilván 103, but it does address én is aztán additional, minimál technikával feedback dolgozok, and srácok, issues that de people have azért been reporting over to us, csesszük már meg in egy the actual patch notes. Blizzardról beszélgetünk. Come on, put you on the spot. Funny enough, did I actually have this printed out? I don't think you can say that 1.04 is... Halljátok, mennyivel nagyobb a csönd, amikor abba hagyják, amit mondanak? Hihetetlen zajos a I know mikrofonjuk. that they are actually doing a gameplay fix in regards to, or a gameplay adjustment to Helltide Chess, so that Helltide Chess will now actually drop unique items. Yeah, have the chance to drop unique items, but yes. Sorry. Have a chance, not like a guarantee. So Yeah, it's yeah. relaxing, Now, right? now that's quoted, and I'm just like, Yeah. but So that's okay. That sounds stupid for me as the GM to go like, I thought they already could drop uniques with Helltide Chess, so I was mistaken there. Yeah. It's so there are some content types that the rewards are not
not dropping like unique items from it. So like Whisper bounty caches, for example, don't have a chance to drop unique items when you turn in for those. Didn't know that either. Yeah, but I think that there's opportunities for us to continue to like try to expose this more as we talk about these things moving forward. But yeah, this is an opportunity now. We want to make sure that when players are trying to target farm for certain kinds of uniques for their builds they need to grab in order to bring those things online, that those Whisper caches really can be used as a way to or not Whisper caches, the tortured gifts you can get from the Hell Tides events. Those are really good opportunities to go and try to go for those. And that's this afternoon. So once 104 goes out, once your uniques can drop in. That's right. That's right. That's this afternoon. Yep, and I will say, like, we've been getting, like we've mentioned, I think, many times already in this stream, we have been getting a lot of feedback related to bugs, issues, or even Na, just akarok like beszélni general a bal gameplay feedback. szélső, It's mibe something that the beszél? team has been reading through and getting through, and those are things Annak that, a ruháján van a obviously, mikroport, vagy pedig van egy térmikrofon lerakva? Mert akkor érted, hogy miért ilyen vízhangos meg minden. We're building a big backlog. Like this is the thing I was making the joke about. They started before. Igen, oda van like, seasons felakasztva, started látom, csak before fekete the ugyanúgy. launch, just to try to set expectations. Like we're moving as fast as we can. Talán még We have ő to neki a move legjobb a also mikrofonja. safely, because if we move too Nem jó, fast, we can hangokat kind nem of jól violate lőtték be. out of stability. And so we're trying to Érthető be meg minden, as csak reactive as we can. annyira lehet hallani, but in a hogy safe mikor way, and knowing csöndben we have a maradnak. large backlog of Season 1 was already well in flight, and Semmi értelmeset nem mondtak még egyébként, az a probléma. Most 10 perce so beszélnek. Azt nem szeretem ilyenkor. So please don't take the lack of instantaneous response as in we don't hear you. We hear you. We hear about I want to lock my inventory. We hear you about all the different types of things that you're giving us feedback on, and we appreciate that feedback. Na jó. Hálásak azért, hogy visszajelzést adunk. Hát adjuk a visszajelzéseket. So just trying to manage Hajrá. expectations that sometimes it might feel, but again, it's only Én már annak 95 örülni fogok, hogyha tényleg a this is gemeket, a meg game mindent, that we amit are gyűjtünk, azt egy külön we're slotba gonna lesz, és support nem for pedig az years to come. inventoryba This is a foglalja a helyet, foundation mert of, baromira we said the hamar launch meg was lehet the tölteni az beginning, not the inventoryt end. így most. And so we're going to be continuing to support this game through many seasons and through expansions and what have Na, you. And so srácok, please, just allow us some time beszéljünk a to szezon catch up 1-ről and work tényleg. through our backlog to get to those items that we know that you care Na about. így lesz And 2 órás I do egy want to note event. that we're, as we were in preseason, we were obviously shooting out a lot of updates really quickly, and this is something we talked about a little bit on the campfire chat, but we are going to get into a more systematic way of being able to update the game, so it's not just going to be like ad hoc, hey guys, what a new client patch type of thing, unless there's an emergency. But yeah, people start to find a more some familiarity with how we actually update the game around seasons and client patches that may occur, whether they are in between or only on seasons and so forth. So we'll have that actually communicated out, and people then know what to expect going forward when we do have different updates or different patches that actually do hit the game. I think it's really important that we have now talked about things we did in the preseason. We've made a number of changes on the balance side. We've responded to a lot of player feedback. We've got 1.04 coming out later on this afternoon. But Adam, what do the people want to hear about? Az a baj, hogy olyanokról beszélgettek, aminek nincs So we're actually értelme. now going to talk about. No, Hát most but, el kell mondani, hogy season voltak one. visszajelzések, Season meg one is minden. coming, and we Na. actually have a really cool trailer to show off before. Na, we szezon talk 1 about it. trailer, nézzük. Na, Hit it, Rich hajrá. and Matt. Kus! I am writing to you because although a great evil is receding from Sanctuary, a new festering curse now spreads its corruption across the land. More dangerous, more malignant than I could have imagined. I have found a way to stop this plague, to rip the dark power of these monsters from their very core and turn it to our advantage in destroying them. But I cannot do this alone. My allies have fallen. My strength is dwindling. The malignant are relentless and without mercy. I need help. I need you. Oké. Jó lesz. 7. hó 20-án, srácok. Az azt jelenti, hogy 2 hét There we múlva have it. The first season of Diablo 4 Csütörtökön. coming out on July 20th. pont 2 hét Season múlva. of the Malignant
Lots to talk about there. Lots to Yeah, talk what about there. So we're actually going to jump into it. No, I'm just kidding. Jó. But obviously, a lot of people want to know what's going on. You know, we even teased it on social media yesterday, where something was corrupting Sanctuary. I guess. Amúgy nagyon gyorsan egy újfajta veszély. What's going on now? Na mondjad. So season 1, the season of the Malignant. So our very first season in the game is going to basically take place after the events of Diablo 4. So after the redacted and the redacted have happened and the player has finished redacting the redacted, once all that's out of the way, that's when things are really going to kick off in the world of Sanctuary. Kind of step off from that point. And there is a new threat that's basically emerged in Sanctuary. There's this malignance, there's this corruption that's begun to spread throughout. Igen, egy új veszély, egy új fertőzés terjén gyakorlatilag, amit láttunk. Beasts to humans, to demons themselves, everything in between can be corrupted by this malignance as beginning to take root and fester inside people. And it's basically kind of like it's changing them. Right, it's turning into these bloodthirsty fiends. Tehát olyan úgy képzeljétek el, mint egy parazita lenne, vagy ilyesmi. Azért láttuk azt, hogy a farkasokon is, a vérfarkasokon is ilyen furcsa szarok voltak. Character that they're going to introduce to over the course of the season, named Cormand, who we actually saw in the trailer there. Igen. Cormand is, yeah, there he is. Cormand is an ex-member of the Cathedral of Light. He used to be a priest of the Cathedral of Light. And he's taken it upon himself to start trying to dive deeper into this new malignant threat that's risen over the course of these days following the events of Diablo 4's main campaign. But he's finding himself maybe a little out of his depth. Would you say, Tim? Like, what do you think about Cormand? Yeah, he's trying to fix the problem on his own, and then I think when he's not 100% successful, he comes Ez a szokásos klisé, hogy egyedül próbálja meg felvenni a gonosz ellen a harcot, de nem sikerül, segítségre van szüksége, és itt fogunk mi a képbe jönni. I think that you'll find like he's a person. Everything in the room is on fire, but he's sitting there like, I can fix it. You know, we can find a way to solve this, right? But he's a great new character that the player get introduced over the course of the season. But that's really just where things kick off. You know, and players will start the season of Malignant actually in Kyovashad. And they're going to gain access to like the beginning of the story of the season pretty much right away. You know, so you're able to start off right at level 1, like jumping out of the gate and be able to start like following the thread of this new season storyline. And we're going to talk about the transition from the current Eternal Realm into the season afterwards. We're going to get through the season information first. Yeah. Well, then I know people are really curious about what happens to my current character, how do I think about that? Igen, nekem az érdekel, amit most is kérdezett, hogy ez az új karakterkészítés hogy fog működni. So that's the kind of the high level, like what's happening in the world of Sanctuary. Theme, right? That's the theme, we have a seasonal theme with a seasonal story, but like what about the mechanic? Igen, a mechanika, ez hogy fog működni? Mert én ezt nem ismerem. Nem tudom, volt én a Diablo 3-ban, én ezt nem ismerem. More stuff to seasons that appeal to everything that a player does in Diablo 4. So we are adding story, the elements of what you're going to find out about what is actually happening to Sanctuary, but then we want things that are new challenges for the player, things that you can fight that maybe you haven't fought before, as well as new powers, things that you can build your character in a different way, a different direction than maybe you did in any previous season, or in this case in the preseason when you had just the Eternal Realm. So hitting all of those notes, we're starting with a mechanic around the threat. So what is the threat? The Malignant. We've been talking about it a lot. Where does the Malignant actually show up? That actually shows up throughout the entire game. Yep. When you're playing in the world of Sanctuary, anytime you encounter any elite monster, there's a chance that it will spawn as a malignant version of that monster. So that malignant version is going to have these growths on it and some additional power. After you kill it, a heart will actually appear, the exposed malignant heart that was causing this. If you then interact with that heart by using a cage of binding, it now starts a ritual where it's pulling all the malignants in and a new, even more powerful version of that elite is spawned. Yep. Why would you want this? How does this help you? Well, if you can manage to beat that even more powerful version where you see these other minions are now helping it, these other malignant creatures, now it drops the caged heart. You've actually put all that malignant power into this cage that is an item that you can use that is kind of like a gem. It's like a gem in the sense that you can sock it into gear. It is very much not like a gem in the sense that it has an enormous amount of power. Think of a legendary item, the kind of power that's in there. It's like that, maybe even a little bit more than that,
So you can take these malignant hearts, you can socket them into your jewelry, and that gives you these kind of stupid new broken builds that are hopefully balanced, hopefully, but they are extremely powerful. So these are new options of how you can play the game. Yeah, so this is really, really cool, right? So one of the things we really want to do with each season, to Tim's point, is we want to make sure that we're providing new ways for players to engage with Diablo 4, new problems for them to solve, new ways for them to customize their characters and kind of do new cool stuff. Right. And that's what Malignant Hearts and the powers associated with Malignant Hearts. Röviden, tömören, ahogy dögöket ölünk, enemit, ki fog dobni egy ilyen Mali anyám kínja hártot, amit hogyha aktiválunk, úgymond, akkor egy erősebb kategóriás enemi jön le, amit tud dobni egy gyakorlatilag olyan, mint egy legendary item, egy gem, amivel tudjuk fejleszteni majd a cuccainkat. Tehát azt tudjuk bepakolni. Most mutatja. Igen, ezt a Cage Heartot. Electrically charge creatures for a set amount of damage. So these like there's a lot of really powerful things like this that you'll be able to kind of like interact with over the course of time. But each of the malignant hearts you're collecting are actually like a category. They're associated with a color. So if like, you know, brutal hearts, for example, or like have a blue color to them, and they'll only go in infested sockets you'll find on rings and jewelry during the season of the malignant of a matching color. I see. So when you're hunting for when you're finding new amulets and rings or gambling at the like the Opal's vendor, whatever it is you want to do, you're kind of looking for specific socket colors. Or if you're getting a unique ring from the new Helltide chest rewards as you're playing from the one. That's right. If you happen to luck out and get Mother's Embrace because you need another Mother's Embrace, then yes, you can absolutely. One will never do. But what's interesting, like with so there's 3 different types of color sockets, yes? There's 3 different types of colored sockets, but there's 4 different types of malignant hearts. Yes. Go on. Well, okay, I guess I will. So the last malignant heart type is called három fajta színben van. Malignant heart type. They're very, very rare to find. They will fit in any colored socket as you go. And you kind of want a combination of all of these. So even though the Wrathfuls are pretty strong, you're really only looking to probably have like 1 or 2 of these based on what you might actually need for your build, you know, over the course of time. So it's fun, like really want to be able to experiment with, again, creating these different problems for players to solve, different ways for players to engage with things, and really change up that experience by virtue of adding these new powers. They can unlock different builds potentially for classes, to Tim's point, and just basically be like a really fun, exciting new way for players to kind of inject new power into the experience. But you're looking for so can the jeweler, when the jeweler right now can add a socket to, you know, a piece of jewelry? Yeah. Are they able to add colored sockets, or are those only found? So you can't choose the color, but anytime a ring would roll with a socket when the season of malignant starts, it's always going to have a color associated with it. There's not like, you couldn't get like just a regular jewel socket. But even a jeweler created one? Like if I have a ring with no socket, when I do the jeweler, it'll be colored? It'll always be colored. Yeah, it'll always be an infested socket in this way. Got it. Yeah. But that's true for unique. So if I'm looking for I have a unique ring, like you talked about, but I want the blue version. I could find a unique with the red socket, and I could find it with a yellow socket. So I'm looking for a blue. So there'll be multiple versions of the uniques as well, right? That's correct. Yeah. So yeah, fun new stuff to look forward to. And that's just, I mean, we showed in the video earlier, like the player fighting a malignant creature. You know, there's a chance for, as Tim pointed out, like there's a chance for all kinds of elites out there in the world to be malignant in nature. Az ugyanúgy többfajta színbe fogja kidobni ugyanazt, feltételezhetően, hogy ki gondolom, mire akar gyújtni a karakterével. Aha. Ez hasonló tényleg, mint a game. Csak feldobták egy picit így. There's more to look forward to, and those get tougher and tougher. And you want to fight higher and higher level versions of those in higher world tiers to get even better versions of those hearts. Yeah, so you most mondja. Versions of the hearts as you get further into the game, and you might be thinking like, okay, does that mean like the old, like the crappy hearts that I got earlier? Are those useless? You can actually break those down at the crafter as well to get a crafting material out of them that allows you to craft new items, including invokers. So invokers are something that you can use a little bit further on once you finish the campaign of Season 1. You will unlock the ability to go and use these at a specific place called a malignant tunnel. So if you are trying to... That's also the name of my colonoscopy. Okay. There we go. And it's a serious thing when you're over 50. You should know that. That's a good point. So if you have a malignant tunnel, you should get yourself checked out. So in the world of Sanctuary, when we say malignant tunnel, we mean, hey, I'm a player and I actually want to get more of these hearts, but it's just a random chance on elites out in the world. Where can I intentionally find more of them? There are these malignant tunnels. So there are actually places across the world where
the malignance is manifesting in these new dungeons. So if you specifically want to go find more malignant hearts, you can hunt down these tunnels. Yep. You can go in and hey, there are more malignant there. So there's a higher chance of finding malignant monsters. Tehát ugyanúgy lesznek Man, I really need a very specific type of malignant heart. újabb dungeonok, ahol nagyobb esély van arra, hogy dobja ezeket a cuccokat. You go all the way to the end of a malignant tunnel, and you can use it on a malignant outgrowth. And when you use it on that outgrowth, it now spawns that specific type of malignant that's going to have the color associated with it of the heart you're trying to find. You kill that, and you're going to get the specific heart. So there's a little bit more targeted farming you can do as you approach the end game of Season 1. Actually, have like, if go to the C video, it will be able to show you the going into the. Én arra leszek kíváncsi, hogy akkor most ez hányas szintig fog menni. Meg gondolom itt is lesz egy maximális szint a szezonban. Meg hogy most akkor a másik karakterünk, tehát a fő karakterünk addig pihen? Tehát hogy fog működni? Hány ilyen karaktert csinálhatok? Egyet? Én ezt nem értem még nagyon. A few different ones that can potentially spawn different colors of malignant outgrowths that can spawn from those. So it gives you those opportunities to go and like really target farm, as Tim's pointed out, like certain kinds of malignant hearts as the players progress. Meg hogy most ugyanazokat a... So when we show like we were just showing it. Hogy mondjam, talent görbét járjuk be megint a karakterünkkel, csak éppen kiegészítjük ezekkel az újfajta emelésekkel, vagy teljesen megváltozik az is. Ezeket én nem vágom. Like, I want a blue heart. A chance to get a blue heart by trying to defeat the blue monster. Yes? That's right. And some of these, like particularly later on in the experience, like the most powerful hearts you can get are going to be delivered from things like these invoker encounters that we can go and interact with. So yeah, something we're very excited about. So basically, the use an invoker on the one of the pods. That's right. Yeah, the outgrowths from this malignant mass. Which then creates a blue monster for you to do a fight. You have to take that down, which will then. So does this one go through the same mechanic where I have to kill it, try to capture heart to kill the harder thing? Yeah, when this thing pops up, after you kill this one, you don't actually have to capture it. You're fighting the powerful version of it like immediately. Tehát így válassza ki, hogy melyik fajtát akarja a kettőből. So it's kind of a little like the sigil crafting, where you basically. Biztos egyértelmű lesz, amikor saját magadnak csinálod, csak nekem ez egy picit még kusza. Van sok kérdésem. But I haven't run into any blue malignants out there in the world. So now I can go into a malignant tunnel, fight my way to the end, have an opportunity to use the invoker to create a blue malignant to go after its heart. Yeah. That's right. That's right. Yeah. Roger's called it out. And I know. That's all I'm here to do is summarize. That's good. He's like, I will take everything you said, summarize it into 2 sentences. And I know, like, obviously with the story and so forth, there are like new, like a new boss and so forth associated with it. We're not really talking about the boss redacted, but yes. It's worth calling out, There's new boss monster for players to fight over the course of the season. There are new legendary items for players to collect this season. Correct. There's our legendary powers, I should say, for players to collect. There's new unique items for players to collect. Oké, de most ezek mondja, hogy új itemek minden, de ez marad ennél a karakternél, vagy ilyenkor az a végén átkerül a fő karakterre, vagy idézőjelben soha többet nem lesz fő karakterem? Vagy, mert akkor értitek, jön a következő szezon, azt mondták, minden egyes szezonban új karaktert kell csinálni, tehát hogy... This is the moment where I can do the producer thing. So you probably saw before on the screen when we. És lehet, hogy ez csak nekem nem egyértelmű, de én nem is vagyok akkora nagy Diablo mágus még. We are actually putting out the patch a little bit earlier. So just for awareness, so everyone knows, you're going to see your game patching on July 18th. That is all of the stuff coming to you that is going to turn on July 20th. Balance changes, the new items. Oké, tehát 18-án kapunk már patchet, amiben benne lesznek a dolgok, és 20-án fog aktiválódni. July 18th, the new legendaries and uniques that they were just talking about will be available to you on the Eternal Realm, as well as any other improvements, balance changes, rewards changes that we've made. Those will be there right away on July 18th. July 20th, the season turns on, you can now create seasonal characters. Aha, igen, tehát a fontos dolgok bekerülnek 18-án, de ténylegesen a 20-án lesz az, amikor lehet neki adni. Like we've been using
trying to use phrases like it's a new quest line. Working with Corman to solve the malignant is a big, is obviously the journey you're on, but it's not about the Anarius Lilith journey. It's not extending that story. It's sort of a side story. Igen, na ez most egy fontos dolog, hogy akkor valószínűleg így fog megmaradni a fő karakter, hogy ez egy totál mellékszál, ez egy spin-off, tehát hogy feltételezhetően majd egy teljes értékű DLC-ben fogják folytatni a fő karakternek a történését. Most direkt nem mondom, mert ha nem játszottátok, akkor nem lövöm a point. Addig az pihen, és most új karakterekkel játszunk a szezonban. Oké. I don't know if I could tee that up any higher for you. We went from golf to t-ball really fast, no, absolutely. So this is obviously with season 1 where we're going to bring out the season journey feature, which I know we've talked a little bit about on stream before, but I guess it's worth maybe calling out and maybe a little bit more clarity. Hey, look, it's ez a lényeg. Itt van. That's right. Yeah. So this is no top secret. Yeah. So this is the battle pass introducing as part of season 1. Ott figyeltétek, 102 napot írt rá. And again, so the season journey is separated into 7 chapters. And like these major chapters, and each of those chapters has a number of objectives inside each of them in order to allow you to progress that chapter. And you don't have to do all of them? You don't have to do all of them. You have to do a subset of them in order to advance to the next chapter. So I think it's really cool. So like objective to objective, you're going to be earning favor drops, which can be used to fuel your battle pass, which we'll talk about a little bit more in a minute. Also for your chapter completion moments, you're getting big drops of that favor that's going to be used like an experience point value for your battle pass. But you're also going to be getting some like item rewards, and importantly, you're going to be unlocking new legendary aspects, ones that you can't normally get through the Codex of Power, through like completion. Okay. And also many of our new legendary aspects we're adding in the season. If you're playing in the seasonal realm, you can collect that for your Codex of Power by going to the season journey. So it's a great way for you to introduce yourself to some of these new things as you're kind of playing through. Yeah, I love this. Like one of the things that's hard about Oké, tehát gyakorlatilag láthatátok, hogy 102 napot írt a csávónak, tehát durván több mint 3 hónapig, vagy pont 3 hónapig fog tartani egy-egy szezon, ezek szerint. 7 fejezetből fog állni, és hasonlóan, mint az alapjátékban, ha különböző objektíveket teljesítünk, akkor kapunk időszakos ilyen rewardokat, mint ahogy az extra skill pontok is benne voltak az alapban. Ez tetszik, ez fasza, ez jó cucc. És és akkor ne kelljen annyira kiabálnom, de remélem, hogy érthető volt, amit én is mondtam. És ugyanúgy, ahogy az alapjátékban is, vannak olyan dolgok, amik az összes karakterre értendőek, nem csak azzal, amivel aktuálisan játszol. Ez jó cucc. Letting players use our fields of hatred as opportunities to kind of like progress their characters instead of the season, but we don't, and we want to include that in the season journey, which is the PvP content in the game. But we don't want to make that like a requirement that you must go do this content in order to progress your season journey. We want to give players the option to do this if they choose. One thing I do want to call out here as well with the season journey, and I think you're going to call it out in some other places, is that it can be confusing to players initially that you go to this battle pass screen, you click on the season journey button. Do I have to buy the battle pass to get this? No. Everyone has access to the season journey. This is a base feature that everybody is engaging with. Actually, everybody has access to the battle pass too. You're engaging with, even if you never pay a cent, you are engaging with the battle pass. You're getting free stuff. In the seasonal realm. In the seasonal realm. Yes. Ron has always reminded me to say that. In the seasonal realm, this stuff exists. There is no season journey if you're not in the season. That's very important. It only exists there. There's no battle pass if you're not in the season. Right. Yeah, that's absolutely correct. So yeah, that's essentially the way the season journey works. Those final objectives, those final chapters are really tough to complete. You can get some like special like cosmetics, like special like title and things at towards the end of that path. So we're excited to see players like engage with it and for us to continue to support it in future seasons. And so we saw that the season journey grants you a lot of favor to go towards your battle pass, but you also earn favor just out in the world killing stuff. That's right. Anything that's like killing monsters, completing like whispers and dungeons and things, like all of these things will be earning you favor as you kind of play through the season. Right. So anything that's getting you experience points is your chance to give you that favor as well. So if you have never played the campaign yet, like you're about to buy the game for the first time with the season, for example, right? I'll be like, okay, I'm going to roll a seasonal character. I'm going to play the campaign. The fact that while I'm playing the campaign, I'm killing stuff, and I'm still earning favor. Like this stuff is still sort of progressing in the background, right? That's absolutely correct. I just won't run into any malignant until I finish the campaign. That's absolutely right. But you will, as you play, if you make a new character, to your point, Rod, on the seasonal realm, and you're playing through the campaign,
you will be earning favor as you're killing monsters and doing things during the campaign. But a lot of those, and you can also progress your season journey, but some of those objectives might require you to go and interact with season features that aren't available until after you finish the events of the Diablo 4 main campaign. And that's probably one of the big things to be clear about. I know we're going to talk about the transition later, but in terms of getting access to the mechanic, the idea of talking to Corman, capturing malignant hearts, having rings with... A lényeg egyébként, hogy az is fog tudni játszani a szezonnal, aki egy másodpercet nem játszott a fő sztori szálával a játéknak. Tehát totál vadonatúj játékosok is már kezdhetik a szezonnal, ha akarják. So one of the things you can do, and I know we're going to talk about this, and we keep saying we're going to talk about this, and then we talk about it anyway. But like, so I would say, like, you know, one of the things you can do to get ready for the season is to make sure you finish your campaign playthrough. Diablo 4, jump in. You can choose to skip campaign when you make your new seasonal character, and dive right into the seasonal story and content immediately. And that's forevermore. That's one thing we tried to say is that once you complete the campaign on one character on your account, one character, one for every time. season moving forward, for any character you create moving forward, you can skip campaign and start off in Kyovashad level 1 off. Well, and you know, not always Kyovashad, but yes. Is that the only thing that we can be doing to prepare for we should season get to one? we should get to the battle pass. So the favor, so you have favor flowing because you're playing the game. Because you're playing the game, because you're doing your season journey objectives, you're getting even and more. I was going to say you're getting more, and the favor is really flowing because I'm completing the season journey objectives, and so that favor is feeding into your progress on the battle pass, whether you've chosen to just have the free battle pass or whether you've chosen to upgrade it to a premium battle pass. Correct? That's absolutely correct. So can we go back to the screen, because I think it's one of the things. What we highlight here is part of the thing is kind of we use the term. Jó a hang. One of the reasons you would want to complete the battle pass is you could look like this. And by completing the battle pass in terms of the mount armor, the armor that the characters are wearing, and so. És akkor a szezon mellett nyilván itt a Battle Passos része, és ez lesz fizetős. Tehát ugye amiről eddig beszélgettünk, az egy ingyenes feature, de nyilván itt kezdődik az, amiért valószínűleg minden nagy Diablós fizetni fog. A Battle Pass, amelynek van egy ingyenes változatot, láthatjátok is, hogy mik azok a szintek, ahol ingyenesen hozzájutok a dolgokhoz, és ugye nyilván a többi kozmetikai dologhoz pedig a Premium Passt meg kell vásárolni, és akkor megkapjátok a többit is. It's one of the things that, like, if you notice either the role-playing armor, like the artisan tunic, or the helmet, is that one of the big things about the battle pass is that unlike the shop, the battle pass, all of the cosmetics are class agnostic. So we have a preview for all 5 classes, so you can see what it looks like on a barbarian, what it looks like on a druid, what it looks like on a necromancer, and those sorts of things. And that's one of the nice things about the battle pass is everything you're earning on the battle pass, class agnostic. Yeah, for those transmogs. The exception is the transmog weapons. There are transmog weapons on there that are class specific, just because classes only use certain weapons. So if your class can equip that weapon, then you have access to it. Just to reinforce, I think it was already expressed, but there are lots of free things on the battle pass. If you pay to upgrade it to the premium battle pass, what you're gaining access to are a bunch of additional cosmetic things. So the only thing you're getting access to by paying is that additional cosmetic unlock. So there's really, really cool stuff, some on the early end, and then especially on the tail end of it, that's what you're buying into. But the free version... Keep going. I'm getting ready to transition. Okay. The free version I know where I want to go after you. Still has some very cool unlocks. And anything related to, well, you wanted to talk more about blessings, right? Well, that's what they're saying with the free side. Like, so we were saying there's 27 free tiers in the battle pass, and part of those 27 free tiers are smoldering ashes that you can Az a mikrofon kapta halt. in the game, and that you've progressed with favor. And what do those smoldering ashes get you? So these smoldering ashes the player will collect in the battle pass are, as you called out, like they're on the free track of the battle pass. You have to have a character of a certain level in order to be able to actually use them. So they're kind of like, they're rate limited that way. You'll take those and you'll be able to use those and apply them to the seasonal blessings system. And here, we can actually finally reveal all of these. So here are the places where, as the player is collecting these ashes, they can invest them here to give all of their characters on the seasonal realm kind of like this advantage to carry through. So whether that is like bonus to like XP earned for monster kills, like we call out here, or things like boosting the duration of all elixirs that you're using over the course of the season. Right, and you can looks like, I'm assuming that, I don't know if it's linear or not, but if I would assume it was linear,
I can do it 4 times at 15%, so like 60% duration on elixirs, in terms of that particular, the earn of prolonging. That's right. Yeah, we want to make this just be an extra little fun little thing for players to chase as they're going through the season. Oh. Help them like boost their characters a little bit more quickly as they kind of get deeper and deeper into progression through the season, and give them a few different advantages to play with while they're playing through. So if I were to max out with my Smoldering Ashes, they're like earn of prolonging is where I want to invest my Smoldering Ashes. I can basically take my 30-minute elixir and make it almost a 50-minute elixir. So getting that 5% XP boost, maybe for me it's the extra 200 thorns and the 200 Lesznek ilyen szezonáldások, Okay, that's really cool. ami boostolnak azon, hogy több XP-t kapjunk az ölésekért, több aranyat kapjunk, jobb eséllyel dobjon értékesebb dolgokat. They're also limited based on level of the player, so that even if someone were to use tier skips, even though they might get to the tier that says free Smoldering Ashes, it doesn't actually unlock until you get to the level requirement. Yeah, for example, like the first ash that you unlock in the battle pass is, I think it's tier 8 maybe. Tier 8, yeah. And it has a level 40 character requirement as an example. Just to make it really, really clear, like you will be able to use this in time, but immediately like you need to continue to progress the Akkor ez is 100-ig megy. and then you'll be able to use that accordingly. Akkor lehet, mert most azt mondta, hogy az első ilyen cuccot level 40-en lehet aktiválni. Akkor a szezonban is level 100 a maxim. Az masszív. Az masszív. We use that to complete our season's journey. Our season journey is rewarding us favor. Our favor, we're then putting into the battle pass to get really cool cosmetics and transmogs, but also based on our level and our tier in the battle pass, we'll get Smoldering Ashes. We can use those Smoldering Ashes to apply a season's blessing, which allows us to use those urns and get sort of perks for during just this season that we've unlocked. Az masszív, mert ha így nézitek, srácok, az azt jelenti, hogy mire befejezitek az egyik szezont, gyakorlatilag jön a következő. Azt meg megint nulláról lehet kezdeni, egy teljesen új történettel, mindennel. Ez egy vége láthatatlan dolog lesz. Wow! That's unlocking more cosmetics. And don't get me wrong, like they're amazing cosmetics. I am planning to pay to unlock them myself. But there's no power that comes from them. They are transmogs. They are not actual items. It's just a transmog you can place on your armor to look cool. They don't actually cause things to light on fire. Yeah, it's just reinforcing what we had talked about before, like even before launch and so forth, is that the battle pass itself, anything that if you do pay for a battle pass, all the paid items are going to be cosmetics and for you. It's no pay for power. And if you bought the deluxe or the ultimate edition, you already will have Egyetlen egy dolog nem hangzott még el, hogy mi was is das a premium Battle Pass kiváltása. Talk a little bit about the Hány trillió dollár? In terms of how I go into this or what happens. So there's mert eddig ez így fasza, nekem tetszik, megvettek. One is like there's a need. So there's a question. I guess we should talk about renown. Like Mi one van of the things that we hear the most about Premium. is, hey, I spent a lot of time, and I know I did too. I completed all my renown objectives. I've got full everything, and now I hear, oh, I have to reroll my character in season. Do I have to go find all the altars of Lilith? Do I have to go all clear the fog of war again? Yeah, so I know we've talked about this in stream before, but it definitely bears repeating. So like when season 1 goes live, players are going to be able to basically carry over like all of the fog of war that they've cleared. So everything, all the world they've explored on their characters in each of the zones, like in the Fractured Peaks and Scotsland and such, all of that's going to carry over, as well as all of the renown you have earned from all of that, all of the exploration. So can we bring up the screen? So basically where we see areas discovered, let's say I've actually, okay, we'll say this is this person. So right now they've got 30 areas discovered, which is worth 150 renown. Right. So what's going to happen is in the season, I'm going to have 30 areas clear inside of Tegistan. Ez a normál Renov gyűjtős része, igen. In the bank. And it will have unlocked whatever 150 renown will have unlocked. Absolutely right. Yep, absolutely right. So you're going to have that, and you're also going to have already collected all of your altars of Lilith that you've got from your account as well. The same thing here. So I will have 12 will be appearing on my map immediately, and I will have 120 renown in the bank with my other 100. So I'll have 270 renown already earned, waiting for me to claim when I fire up the season. That's absolutely correct. So these are the advantages you get to start with, and like if you look at like all of the renown you can collect from discovering all of the areas and from getting all of your altars of Lilith, is going to get you in each of the zones basically
through the first 2 tiers, a little bit away through the 3rd tier for each of the zones for renown. So you get to start with, like, if you start at level 1 on day 1 of the new season with a brand new character, you'll start, and you've done all of this work with your previous characters and previous playthroughs. You'll have 5 skill points to play with, and then 5 extra potion charges. So you'll be at sitting at 9 potion charges. At level 1, you'll have 5 skill points and 9 potions ready to go. Absolutely. You just claim those things down. Oké. Tehát, hogy a... And your map. So that goes back to what Tim was keying up earlier. When we think about... Fel tudod használni ezeket, amiket elérti a főkarakterrel, úgymond lokkolásokat, a szezonos karakterhez is. Oké, ez jó, ez jó cucc. Ez jó cucc. So one was, I better get the campaign done because I really want to complete the campaign, fight the malignant. But now, like, if you had places to go to, like, dig deep on clearing the fog and dig deep on finding the altars, because those are going to carry into the season. Yeah, all that stuff will carry over with you. Okay, so then, Tim, how do I think about... I've got 5, 6 alts, my characters right now in the Eternal Realm. We're talking about carrying over progress based on your... How do I ensure that the progress, like the most progress character, it actually impacts my seasonal character? Like, Tim, tell us. It's a great question. For various technical implementation reasons, we do actually need you to log in on existing characters to kind of self-migrate some of your data with this. So this is something that we implemented based on player feedback that we got. So we put it in as quickly as we could. It is in for Season 1, but what we need you to do, once Season 1 comes out, actually once the patch comes out, you don't even have to wait until July 20th. You can do this on July 18th, which is when the patch goes live. You should log in with characters that have the most progress. If you have a single character you played, or if you have one character... Bejelentkezünk azzal a karakterrel, amelyiknek a legtöbb progressze van. Igen. Awesome. You just have to log in with that person. When you log in with that character, all of that progress is going to be propagated across your entire account. It'll be saved as, hey, this is just unlocked for your whole account now. At that point, any character you log on, either one of your existing alts or any new character you make in seasons, will now have all of that progress. So you have to do it once, but after you've done that, it is now saved to your account. And just to reinforce, the experience you're going to have if you have unlocked all of these things, it takes a little bit of work, but if you've unlocked all of that, when you start that new seasonal character, wow, is that a lot of power. You are going to level pretty fast, because extra 5 skill points, Aha, tehát be kell jelentkezned azzal a karakterrel, amelyiknek a legtöbb cucca van, és azt onnantól kezdve átörökli az összes indított karakter a szezonban. Tehát egy nagyon brutális kezdő karaktert is csinálhatsz, hiszen a skill pontoktól kezdve a paragon pontokat mindent meg tud örökölni már a nullás karakter gyakorlatilag. Aha. Rá kell gyúrni a területekre, erre a maradék 2 hétben. That's the two things because there'll probably be questions. But one is, I don't do that for whatever. I go on vacation. I'm not playing. I come back. The season started. I can still log in my Eternal Realm character and have all that progress brought to the season. Yes. Even after the season started. So it's not like, oh, you only have 18 to 20 to get it those 2 days. It's there forever. Functionally, from this point forward, anytime you ever log in on a character, it will just check like, hey, does this character have any progress that's not already credited on your account? Cool, I'm now crediting it to your account. Right. And so that's for the seasonal. So if I think about the Eternal Realm, like for example, my Necromancer has everything. I've got the full bar on renown on all 5. Not humble bragging. That's a point of fact. Humble bragging. Not humble bragging. Absolutely. So for the next 5 minutes, we're going to talk about this. So let's talk about how good my Necromancer is. No, what all I'm saying is I have a Sorc that has not had the same level of progress in the world. So after the 18th, when I log in my Necro, and all that progress gets put to my account. When I go to log in my Sorc next, even on the Eternal Realm, my Sorc will now have all the progress that my Necro has. Correct. Absolutely. That's exactly right. Yeah. And let's say, Tehát, hogyha most jelen pillanatban van egy fő karaktered, és elkezdtél egy kisebb karaktert fejleszteni, úgymond, az is meg fogja örökölni. Tehát minden egyes karaktered a játékban egy azonos ilyen extra reward szinten lesz, extra renov szinteken lesz. Függetlenül attól, hogy eddig mit csináltál vele. my Fractured Peaks character, and just by doing that,
all of that credit will now be transferred to my Skosglen character. When I log into my Skosglen character, all of that credit will be applied to my Fractured Peace characters. At that point, all of the credit of the progress I've made on either of those characters has been propagated to the entirety of my account. Right. So it becomes an and. It's not just like it's and. It's not like the one account that has the most stuff and then I want to log into that one. No, you want to log into every account that might have like tons of progress if they've made in different directions. Right. And I think to just again, hey, let's talk about managing expectations. Some of you might be saying, igen, és ez azért kellett, hogy ne legyen az, hogy minden karakter össze-vissza van mindenhol, ez így egységesítve lesz, és így normálisan fogod tudni, hogy mi az, ami még nincs megcsinálva a játékban. Mondjuk ez nem rossz szerintem. You would have to go find the altars of Lilith. You would have to go clear the fog of war. Like the original plan when launching the game, or prior to launching the game, the original plan that there was no transition of state from Eternal Realm to Seasonal Realm as part of this. And so hearing the player feedback as we talked about seasons and hearing the response that we got about what, I have to find all the altars again, what, I have to clear the map again, and wanting to make sure that we were listening to the players, we put in a system that allowed us to do that, but is not the most smoothest, most sophisticated, because we were doing it under very tight time constraints as quickly as possible. Hey, did you want it done? Did you want it done? The answer is yes. I'm just saying, like, that wasn't the design from the start was not to do this, log in a character on the 18th and make it pass. That's what we had to do to make it happen for season 1. And this was based off of, you know, obviously player feedback that we've gotten since launch. So this is us implementing it quickly to address, you know, the feedback that you guys have been giving. And then on top of that, I like a huge shout out to our engineers for getting this all implemented before we actually jump into the season. Much like the Nightmare Dungeon teleport, exactly. Like miracles can happen and very quickly. So a lot of these actually end up with us going to an engineer and asking how long it would take to do it, and the first answer is to do it right. First answer is they cry. And then there's okay, well, what about to make it work right now? And always, if you told me you wanted to do this X months ago, I could have done it way easier because we implemented it completely differently. So yeah, we make it work, but sometimes the fact that you have to log in to get the progress propagated, we would have made it a smoother version if we knew months ago. All right, look, all right, like zoom in on me. Zoom in on me. Come closer. Let's do that. Okay, it's not going to happen. There it is. Okay, yeah, all right. It's a live game. We know we need to it's a live game. We know we are looking at trying to make improvements based on the feedback that we're getting from players. We're playing the game ourselves, and we're kind of seeing how everything is really feeling as it's all coming together with a giant audience of players playing and enjoying the game. We want to make sure that we are making the right changes as quickly as we can for the community. Some of those things are a lot harder than others. But like all the feedback, like Adam, you called out some things really early on at the program, like, you know, we're hearing feedback about, you know, this and this, and like, you know, inventory space. We talked about gems last time and things we want to do there. We're trying to move very quickly in a lot of these things. Some of them are a lot more challenging technically to do than others, but we are rapidly moving on as many changes as we can because we are fervently trying to make the very best version of Diablo 4 possible in the fastest time frame that we can to deliver to the player base, because you know, we're players too. We also want the same things. So just know that we're working hard. We care deeply. We love our engineers and our designers and our producers, and the staff's been helping with like all of like the hotfix and everything else. We are trying to make sure that we are delivering a really, really high quality experience to players on a regular basis. So just stick with us. Keep giving us that feedback. We're going to keep making adjustments as we go between seasons and other updates. I can attest that whenever Joe would like to make a change based on feedback he's seen, igen, most arról beszélt, amit ugye be is hangoztam, amit mondtam még a stream elején is, ugye, hogy meg akarják csinálni azt, hogy a gemeket ugye egy külön slot tárolja, ne pedig az alap inventorit töltse folyamatosan. Ezeket és egyéb más dolgokat is igyekeznek minél gyorsabban megoldani. Türelmet kérnek, de igyekeznek a legjobb élményt majd megadni nekünk hozzá. Jó, hát ez korrekt volt. Time is only what it takes to implement, and it's not. It's time is also what it takes to test and make lassan zárhatják, szerintem azt mehetünk alienezni. That's one of the things that, like, when you look at az árat nem hallottuk, ugye a prémiumnak mennyi lesz az ára. Aztán megtudjuk akkor 20-án, gondolom. Feltételezem, tuti, hogy nem 2000 forint. Én inkább mondanám az 5-höz közelebbi összeget forintba. Sajnos. Már csak főleg azért, mert egy több mint 3 hónapos dologról beszélgetünk, tehát leosztva értitek. So this is exciting. Season 1, Season of the Malignant? Yes.
It's finally here. Yes. I'm waiting to reveal this for a long time. And, in 2 weeks, and again, like Tim It's had not mentioned, technically here for you all, but soon, very soon. as Tim had mentioned, we will have a patch on the 18th for Diablo 4 that will contain all the changes that will be coming in with Igen, tehát 18-ától már ugye az auto-updater tölti majd a frissítéseket, hogy ne 20-án boruljon meg a szerverük, gondolom, mondjuk ez egy okos döntés. Words as super chonky for season 1. It actually is our largest, or chonkster, as Tim called it. I think we were chonkers. So we're going to pull up the Wikipedia entry and actually go through it, the history of chonkers. But yeah, it is very big. So we will have notes up for that. And again, players can prepare for season 1 by completing the campaign for sure. The campaign, and making clear sure, the fog of war. yeah, clear fog of war, discover the map, and of course, get all your altars. So lots to come for Diablo 4. And then again, we also have just more improvements that will be in that patch. What class, our balance changes to bug fixes to you name it, I can go on. Ez egy elég durva some patch reward lesz. changes coming, Tudja, hogy nem egy gigás patch for, lesz. some Nightmare and Helltide related activities as well, some endgame activities, because I've been hearing some feedback regarding like, hey, it would be great if we can get like maybe better rewards with some of these activities, and so I know some of those changes are coming in that actual update as well. But I know we want to do Q&A. We do. Yeah. And this is a live stream, by the way. Yeah. So I know we get sometimes people are like, I don't know if this is live. No, this is totally live. Hát ezt lehet nem nézzük We're már actually going to meg. be bringing in. We're actually going to kick off Rod because we're done with him. No, I'm just kidding. Rod is actually. Most egy ilyen kérdezfelelek következne elmileg a chatről, tehát lehet kérdezni. We're going to bring back in Chris and Ryan from the Immortal team. Ezt, hogyha tényleg úgy gondolják komolyan, hogy a chaten lévő emberek közül válaszolnak, az egy halott ötlet, mert azt előtte kellett volna szerintem valami értelmesen kiválogatni. Az az immortálos csávó, aki nem tudná meg, az is. Jó srácok, ezt már nem nézzük meg. Ezt innentől kezdve már egy ilyen Q&A-s dolog jön, kérdeznek emberek dolgokat jobbra-balra, úgyhogy ennyi volt srácok a Diablo Event. Bemutatták nekünk, hogy mit tud a szezon 1, úgyhogy megyünk alienezni. Belevetjük magunkat az Alien világába. Nem volt rossz, jó volt megtudni, hogy mi újság, úgyhogy vágtatunk bele az Alienbe, srácok. Mindjárt átírom a címet, ilyesmit, és akkor hajrá. Jó, egyébként mondom, nekem szimpatikus, nekem tetszik, amit láttunk, hallottunk. Mondom, én egyetlen egy dolgot hiányolok, nem tudom, hogy mibe fog kerülni a Premium Pass, mert amióta játszok a Diablo 4-jel, azóta szeretem, ez hülye megfogalmazás volt, de tehát értitek, valószínűleg mivel csinálni fogom a szezon 1-et, ezért a Battle Pass-t is igyekszem, hogy minél jobban csinálni, ami gyakorlatilag saját magát fogja csinálni, hiszen hogy haladsz, úgy szerzed az XP-t bele. Szívesen megvásárolnám majd a Premium Pass-t, feltételezhetően, hogyha nem valami világi, brutál nagy ára lesz neki. Hát majd meglátjuk. Na, én már is frissítek egy kategóriát, és akkor srácok, Alien Dark Descent-tel fogjuk folytatni. Már is izzítom. Folytatjuk a kampányunkat ott is. Én szerintem egy ilyen fél 12-ig bőven bele tudunk mászni a dolgokba, úgyhogy toljuk neki ezzelrel. Na nézzük. Közben üdvözlök mindenkit, srácok, szevasztok, kellemes estét kívánok mindenkinek. Dőljetek hátra, érezzetek jó magatokat, vagy nyugodtan kérdezzetek, hogyha érdeklődtök a játék iránt. És előre is köszönöm szépen, hogyha like formájában jelzitek nekem, hogy tetszik, amit láttok, ne adj Isten, még egy feliratkozást is dobtok nekem, hogy az 500-as célt el tudjuk érni. Na, let's go! Blom.
És ott tartottunk, hogy ki akarnak minket nyírni lenne a barlangba. Ez azért lesz faszányos kezdés, srácok, mert gyakorlatilag kapásból ott kezdjük a dolgokat. Aha, igen. Igen, egyen vissza kell töltenünk. Mert ez már az, amikor megpurcant a csapat. Igen, 1059, 1057, ez kell nekünk. Igen. Így nyitjuk a kaput. És nincs maxon még a cucc, az baj. Igen, az egy kicsit masszív probléma nekem, hogy az nincs felturbozva, viszont azt a képességet be is állítom, mert arra kaptam én is tippet, hogy nem nagyon használom. Nem volt rá példa egyébként még nagyon, hogy kelljen, úgyhogy elméletileg az be van dobva a V betűre. Centrigan, Retaliation. Nem tudom, hogy aktívan kell elhasználni, vagy hogy van, úgyhogy inkább beállítom, ne harc közben legyen. Szóval itt ezt már láttuk, ezt a részt, itt a királynő fog érkezni, és ugye ott csesztük el az előző menetünket, hogy lerohant minket, és itt fognak kijönni arcmászók is, amiket el kéne kapnunk majd. És elméletileg van lángszórós az egységünkben, úgyhogy meg fogjuk tudni oldani, ha minden igaz. Úgyhogy elintézzük majd őket. Aha. Jó. Igen, van lángszórósunk, mert adunk neki egy kis lángszórót, azt szétkapjuk őket. Ja, van külön kiválasztató itt is a Retaliation, úgyhogy igazából mindegy lett volna. Lehet visszarakom vére, akkor maradjon ott. Azt hittem, hogy azt így menet közbe kell, de nem. Jó, menjünk. Meg kell csesződni. Igen, tudjuk, nagyon nagy probléma lesz. Hát ez mikor nincs. Majd megnézzük, hogy a gól jó helyen van, a srácok kell arrébb raknom, vagy ilyesmi. Even bigger than the slaughterhouse one. Light it up. Shit, they know we're here. Oké. És akkor most csinálunk vele egy olyat, hogy turretet nem rakunk, arra nincs idő. Ez még nem töltött föl. Marha jó. Tudjuk azt már használni? Hogy az bármikor be lehet nyomni, csak hogyha maxra töltjük, akkor többet megy. Nagyon jó. Azt tetszik az a dolog. Lángszórót majd ide kéne használni a cuccokra, egyelőre szerintem lőjük csak. Illetve amit csinálunk, hogy egy flare-t el fogok dobni, hogy pontosabbat lőjenek. Azt eldobom, illetve adok nekik egy suppressing fire-t. Aha, ott jönnek a izék. Hopp, ott is jön egy. Ne. Megvan. Bakker, és pont a végén felszúrta az emberünket. Az így megint nem jó. Megint elvesztettük az egyik emberünket.
Hátrálni kell, csak az a baj, hogy föntről is jön akkor ezek szerint egy... amikor a végén lehet, hogy be tudok hátrálni. Valahogy jobban be kell hátrálni, mert... vagy gyorsabban ki kell lőni a facehuggert, és akkor utána lehet összpontosítani a nagy dögre. It's even bigger than the slaughterhouse one. Light it up. Jó, tehát akkor csinálunk egy olyat, hogy egyszer dobunk ide egy flare-t. Let there be light. Kérünk egy suppress fire-t. Ezt eltoljuk. Egyelőre a picik nem jönnek. Shit, I'm out. Most Reloading. Tango straight ahead. I hate this place, man. Watch out. ezt nem hiszem el, mindig elveszítek egy embert. Oh, and if you find Gallagher, make sure to check for his access codes. Ezt valahogy meg kell oldani, anélkül, hogy megdögöljön. Franc egye meg. Pedig ez most nem volt rossz. Ez már egész jó volt. Oké, egész jól alakult ez a lépés most már. Shit. Uno momentos, guys. Az a baj, hogy foglalkozni kell a facehuggerökkel is, ha az nem lenne. Sokkal jobban tudnánk támadni. Lehet, hogy ki kéne futnom oldalra, csak az a baj, akkor még nem lőnek. És egy embere mindig fönnakad. Az a baj. Persze türelmet, csak tesztelek egyet, hogy működik-e a... Hey, miért nem működik a... Pillanat. Igen. A nénikédet. Igen. Hát... Dögölj már meg. Ne szívas. Hello. Mindjárt kiderítem, hogy most ez szivat, vagy az szivat. Minden is szivat. Az szivat. Jó tudni.
Kösz. És most... Oké. Megvan. Meg vagyunk. Most jók leszünk. Bocsánat, srácok, csak életre kellett kelteni. Aha. Ott van. Szuper! Működik! Nagyon jó. Bocsánat. Zsír. Na, adjunk neki. Meg kell ölni ezt a kurvát. Valahogy meg kell ölni. Affirmative. It's even bigger than the slaughterhouse one. Light it up. We're spotted! Let there be light. Suppressive fire! You wanna play rough, huh? Light him up. Xeno in the pro! Shit, man, I don't like that. Watch out! Shit, I'm out! Damn, she blacked out. Good job, Marines. Next round's on me. Now let's see if someone survived that beast. Oh, and if you find Gallagher, make sure to check for his access codes. Right now. Damn it! You gotta lose some weight. De vissza most tudja vinni. Tehát most nem fölnyársalta. Hang in there, man. Come on, team! Deploying sentry gun. Sentry almost ready. Hát ez gond. It hurts! Nem jó. Nem jó. Nem jó, nem jó, nem jó. Mit rontok el taktikába? Valamit máshogy kéne csinálnom ott. Nem jó. Pedig most már egész jó. De akkor is egy emberemet elkapja. Lehet, hogy tényleg gyorsan ki kéne oldalazni, és utána folytatni a harcot. On my way. Valószínűleg azt az emberemet kapja el, amelyiket berakom suppressive-be szerintem. Vagy alapba félre kéne állnom már az elején. Lehet, hogy azt kéne, hogy már az elején félreállni. Let there be light. Ezt benyomjuk. Okay, let's go nuts! Shit, they know we're here. Let's rock. Move on! Changing man! Suppressive fire! Burn! Come and get it. I'm ready. Watch out! Great. That's just great. Marine on top. Bassza meg! Pedig ez most még jobb volt. De várjatok, az kettesen van, azt még föl tudjuk szedni. Good job, Marines. Next round's on me. Now let's see if someone survived that beast. Oh, and if you find Gallagher, make sure to check for his access codes. Sentry almost ready. Sentry activated. Here you go. Good as new. Hey, we got a live one here. It's the vet.
She's all right, just unconscious. Get McNeil out of here, squad. We need all the help we can get. The director's here. He didn't make it. God damn it! Does he have his codes on him? Yep. Patch him through, Sarge. Okay, got it. Opening the importation log right now. Hold on. This could take a few minutes. All right, squad. We've done what we could. Join me for extraction. Sergeant, wait. If we want to learn more about that infestation, we should collect some samples on that specimen. It looked unique. A laying creature, perhaps. Well, we saw how they jumped to save the big critter. It must be really special to them. I guess it's worth a try. Go get that sample, Marines. Got a survivor! Bring him down! Watch out! Tag, hey man. If that ever happens to me, just shoot, okay? They're headed our way. Let there be light. Bring him down! Tactical analysis in progress. Tango, straight ahead. Changing mag. Grenade! Watch out! It's a drone. You like that, huh? Well done, Marines. Seems like they're coming down. On it. Stay still. Gonna patch you up. Here you go. Good as new. Ugh, hate this job. Groceries are done. Hope the good doctor enjoys his meal. Nice work, squad. We're green for extraction. Hang in there. Megvan! Megvan! Él mindenki. They look intact to me. Él mindenki, és meg vagyunk. Come on, team! Copy. I hate this job. Check your vitals, squad. Here's your sample. Get up, sweetie. Jó, és most hova a retekbe kéne menni? They lost your track, squad. Good job. Sentry gun fixed. There's something around. Ott lett volna cucc. Quiet. It didn't see us. Shit, they know we're here. Bring them down! Ah! It burns! It burns! Move on! Mondjátok, hogy remélem mentett a játék. Tango, straight ahead. Shit, that thing Sora. Bring them down. Hooah! Bring it on, you bastards! Stay alert. The Crusher's roaming around. Ó, de jó. Contact! Shit, that thing Sora. Suppressive fire! Shit, I'm out! Light him up! You! Don't mess with me! Oh yes, it smells good. Affirmative. Let's see Megvannak. Incoming! Move on! Ó, bazd meg. Looks like they found us. Az fájni fog. Suppressive fire! Let's rock! Something's not right. Something's not right.
Okay, let's go nuts. Changing man. Marine unconscious. They're headed our way. Marine down. Xeno in approach. I really love this guy. Ez így most nagyon sok, ezt Szevasz, Dragon! Fú, ez itt nagyon nehéz. Hú, bakker. Az a baj, értitek, hogy annyira szemét a játék, hogy még ugyanott kell vissza is jutni. Jó, elcsesztem, mert a lootot fölvettem volna, és akkor már kijjebb letnék, de ez itt bitang nehéz. Most kérdés, hogy mentette a játék, miután megöltem a királynőt, mert nem, akkor elvisz az infarktus. Mentett szerintem. 933. 924. Szerintem a 30-as kell nekünk. Remélem. Remélem. Damn, she blacked out. Move on. Igen, igen, itt szedjük a társunkat. Nem. Ja, de már ugye meghalt, és csak vállunkon vittük. De nem, mert őt föl tudtuk szedni. Akkor ez nem jó az a mentés, mert 4-en voltunk. Az a baj, ugye mindig ráment egyet. Találjam ki, hogy melyik az a mentés. Még az a szerencsé, hogy nem írja fölül, ennek mondjuk örülök. Csak meg kell találni, melyik volt az a mentés, ahol 4-en vagyunk. Lehet, hogy a 33-as volt egyébként, a legfrissebb. The director's here. He didn't make it. God damn it! Does he have his codes on him? Yep. Patch him through, son. Ez volt az, Okay, ez got volt it. az. Opening the importation log right now. Hold on. This could take a few minutes. All right, squad, we've done what we could. Join me for extraction. Sergeant, wait. If we want to learn more about that infestation, we should collect some samples on that specimen. It looked unique. That laying creature, perhaps. Másik is itt I jön. saw how they jumped to save the big critter. Must be really special. Itt. I guess it's worth a try. Go get that sample, Marines. I gotta survive. Assza. Hey man, if I ever feel like him, just shoot me, okay? De jó. Bring them down. Ja, ez az onslaught előtt mentett el a játékot. Az jó, mondjuk. Az jó. Az jó, mert akkor... Hát a turretet nem is tudom, hogy kéne rakni, mert elég szarul tud lőni. Így jó. Deploying sentry gun. Sentry almost ready. Sentry activated. Igen, ott jönnek. Kéne felerezni, hogy lássam, mi újság. Come on, team. More signals incoming. Bring them down. Úgy. Suppressive fire. Xeno in approach. Tango down. Changing mag. Oy. Tactical analysis in progress. The throw. Watch out. Az mellé fog menni. Szerintem az a lövés. Grenade! Ah, burn! Burn! Marine unconscious. Bakker, és így is elvesztettünk egy embert. Nem, őt föl tudjuk szedni. Jó, ez még meg lehet. Csak szarul van mindenki nagyon. Gyorsan össze kell kaparni a társaságot, azt eltűnni innen. There, like it didn't happen. Aha, hát azt már jöhetjük így. Got him. They're looking dead to me. Stay still, gonna patch you up.
Az vagy nem tudok ilyen gyorsan eltűnni innen. There you go. Ah, damn it, you gotta lose some weight. Hang in there, man. Right now. Packing sentry gun. Take a breather. Watch that stress, squad. Let's see what's inside. Come on, team. Shh. Listen. I think we're good. On it. Jó, és most kell eltűnni innen. Csak egy hordak kell is, kész is. Akkor megint a save. Most egész jól állunk, Dragon, most egész jónak tűnik a dolog. Meglátjuk kifele. Az a rohadt nagy dög ne jöjjön, akkor megoldom. Csak már nincs mentő cuccom se, az a baj. Kéne pihenni. Hát az itt már nem lesz. Ez a pályának gyakorlatilag a vége. Itt már csak valahogy ki kéne jutni a felszínre. Groceries are done. Hope the good doctor enjoys his meal. Nice work, squad. We're green for extraction. I have multiple signals. Az a baj, nem tudok futni, mert embert viszek a hátamon. Tehát nem tudok futni. Move on. More signatures spotted. Roger. És az a baj, meg kell állnom, mert... Here's one. It's seen us. They're headed our way. Incoming. Fasza. Suppressive fire. Light them up. You! Don't mess with me! I really love this gun. Contact! They got our scent! Look alive! Something's not right. De jó, ez egy zsákutca itt. Right now. Check your vitals, squad. Light them up! Stay alert. The crusher's roaming around. Move on! Check your vitals, squad. Az, hogy ki kell nyitogatnom ezeket, mert hát ha van benne elütsz vagy ilyesmi. És volt. És volt. It's coming to us. Crusher! Looks like they found us. Ó, ne crusher-özzél nekem. Ó, bazd meg. Light them up! Suppressive fire! Jaj, nénikém! Jaj, nénikém! Nem tudom leszarni, mert viszünk egy embert a vállunkon, mondom. Tehát nem tudok vele mit kezdeni. Megvan. Megvan, elkaptuk. Here's your sample. Copy. Damn it! You gotta lose some weight. Guys, let's get the fuck out of here. Hang in there, man. Move on! Wait. I think we lost him. Itt vagyok a liftnél! Itt vagyok a liftnél!
Csak föl kell menni a lifttel és kint vagyunk. Turretet nem tudok ilyen gyorsan dragon lerakni. Nem megy le a turret ilyen gyorsan. Mi? Na, hát ez hülye. Azt mondja... Dehogy hagyok ott embert. Azt mondja, hogy néhány katonám nincs a liftben. Hát ember, addig nem kell földobni a kérdést. Jézusom. Save your strength, Marines. Don't forget I can give you a lift. Come on, team! Any news from that importation log administrator? Yes. Yes, it's open. But it's a mess. I don't understand why the director allowed that container into Dead Hills. Force of habit. Ez a data, ez mindig ott van, srácok. Ez ott valószínűleg egy kis bug vagy valamely játékban, de az mindig ott van az a data, amit föl tudok venni. Everything comes from that spaceport. Well, at least we have our next stop. First, Ezt el sem hiszem, hogy kijutottunk. come on. Let's get out of here. Készen vagyunk teljesen. Az összes küldetés készen van. Ez az! Oh yes! Oh yes, baby! Hű. Ez a játék nem szórakozik, guys. %97, nagyon király. Azért a 3 datapadért már csak akkor fogok visszamenni, hogyha késsel is már el tudjuk intézni az alieneket. Tehát annyira bedesz lesz a csapat, hogy már késsel, érted? Egy dobás, pst, megvan. Fú, szerencsétlenek, azt a rohadt. Hát igen, ez nem volt egy egyszerű küldetés. Ugye hozzátartozik az is, srácok, aki az előző streamekben esetleg nem volt itt, hogy konkrétan az egész csapatomból ő az alapemberem, a Smith. Mind a másik 3 ember azért van ilyen egyrészt legatyásodva, 2, ennyire sérültem meg minden, mert nem ők az alap felszerelésem, az alaposztagom, mert ők betegek még és pihennek. Hát most már valószínűleg nem, de hogy a legnehezebb küldetésre, vagy küldetés részre kénytelen voltam bemenni 3 rukival. De nagyon szépen helytálltak, srácok. Hát nézzétek, majdnem ők is szintet léptek. Az őrmester meg kitett magáért. Ő már level 4-es. Jó tolja az öreg. Na nézzük, looter level. Mondjuk az jó cucc. Plusz egy tárat kapunk minden egyes pihenésnél. Sokan ajánlották egyébként ezt a looter levelt, ahogy néztem. Hogy ezt érdemes kirakni minden katonánál, mert sokat számít az alapanyag majd. Legyen az. Legyen az. Az jelzi, Drago, hogy már veterán, érted? Tehát... bedesz. Tök jó, vannak ilyen brúpintjeink, csak még hely nincs, hogy megcsináljam. Ja, meg tök jó. Elvesztettünk 20 darab nyersanyagot, mert van a csapatban valaki, aki leptomániás és lop. Tök jó, bazd meg. Imádom az ilyet. Viszont kihoztunk egy dokit. Ez tök jó. Picit hiperaktíva
Ott. Úgyhogy pillanat, srácok, ezt mindjárt mokkolok rajta. Ja, látom, hogy miért. Nézem, mondom, nagyon hiperaktívkodik. Így. Most már nem fog. Az, hogy rohadjon meg. Jó, 81% undetected, még jók vagyunk. 4 facehugger, 1 queen. Hoppá, hoppá, azért csak szeretném mondani, hogy megöltük a királynénit is. Ó, Istenem. Not good enough. We need to broadcast, or more colonies will end up like dead hills. Ease down. We have no proof of that. What we have is a lead. That container transited from Berkeley's dock. That's Lethe's main spaceport. Someone's dispatched those crates on purpose. What kind of psycho would do that? Sergeant, we've seen those things in action. You know we don't have time to chase boxes. Oh, but we have time to build our own private satellite? Listen, Martinez reckons the surviving EEV can be repaired. We rig it with boosters and a comms repeater, maintain it in low orbit, push a message to a working relay, and we can— Did you listen to what I just said? Somebody used that container so the Dead Hills could live up to its name. What if there's more of those crates around, huh? As this Director Price of yours still isn't taking any calls, we're the only one trying to find where they came from. If we don't, more folk are gonna die. And even more if no one ever hears about what happened on this damn planet. If you really want to save everyone, Sergeant Harper, I suggest you start thinking beyond Lethe. I was born here, Hayes. These are my people. I won't leave them to die. I didn't know. I mean, I'm sorry, Sergeant. Listen, you're right. Berkeley's a big spaceport. We'll probably find both people and quality spare parts there. I say we catch them both. Roger that. But in the meantime, can you check in with Becker? He's been pestering me like you wouldn't believe. Oké, tehát az a lényeg, hogy egyrészt ugye van a területnek egy nagyobb űrkikötője, tehát ott kéne majd újabb nyersanyagok után nézelődnünk, viszont a nagyobb probléma az, hogy ugye nyilván a csaj nagyon erőlteti azt, hogy minél gyorsabban tudassuk a külvilágban, hogy mi történik ezen a környéken, stb. De viszont az őrmesternek is igaza van, hogy, illetve tizedesnek, mert ő csak tizedes, hogy valaki leküldette azokat a rohadt dobozokat, meg ládákat, és ő szabadította el ezt az egész szarságot. Tehát, hogyha nem derítjük ki, hogy ki okozta ezt az egészet, hogy ki áll a háttérben, akkor még nagyobb lesz a ganyé. Have a nice day, Deputy Administrator Hayes. Dr. Becker, you wanted to see me? Indeed, I did. That specimen you've recovered offered outstanding research possibilities. Have you had the chance to review my initial report on the xeno samples? I've barely slept. Oh, yes. Of course. Well, suffice to say, they're absolutely fascinating. I feel my muse gathering herself to action. All manner of breakthroughs tantalize just beyond my fingertips. Long-term benefits aside, I've already had some ideas about how to improve our gallant Marines' equipment. But I need more samples. These creatures are dangerous, Doctor. Not when they're dead. And if we took one alive, well, nothing's impossible. This lab has a containment cell built for such encounters. Perhaps we could use it. A live specimen? On board? Absolutely not. I'm simply trying to make myself useful. Listen, Doctor, I get it. But the Marines will stick with samples, and so should you. We can't have one of those things getting loose on here. Ez hülye bakker. Azt mondja, nyugodtan berakhatunk oda, van egy lezárt területünk. Dobjunk már be oda egy élőt. Biztos, hogy nem. Viszont a mintáknak köszönhetően, amiket visszahoztunk, tud egy kis extra védelmet és upgrade-et biztosítani a csapatunknak. És itt is van rögtön 3. Igen, készen a labor új kutatásokra. Stázis gránát projektet akarja. Jobban tetszene nekem az a Kevlar cucc, de miért a stázist akarja?
Nem is tudom azt kiválasztani. Várjál már hülyeséggel. Rosszul írja. Azt mondja, 10 darab mintába kerül, 46 darab van nálunk. És automatikusan eggyel növeli az armorunknak a szintjét. Tetszik az ötlet. Finally, a project worthy of my talents. És akkor itt van, hogy van a stázis grant. Every enemy caught in the ground suffers a movement speed penalty for short period of... Ó! Gyakorlatilag egy flash gránát 50%-kal lassabban tudnak benne a dögök mozogni. 3 darab pontba kerül. És van az extraction device. Embryo extraction interaction. Szép nyelvtörő. Allows to heal a marine from facehugger's impregnation. Tehát ha valakire ráugrik mégis egy facehugger és elkapná, akkor ki tudjuk szedni. Most az a kérdésem már csak, hogy mert ez összesen 13 pontba kerül, hogy kell-e vajon mintát valahol máshol használni, én legszívesebben mind a 3-at kiraknám. De majd mindjárt megnézzük. Stay safe out there. Hey, Rook. 38 cuccunk van, az nagyon kevés. Ez nagyon kevés. See you around. Administrator Hayes. Ó, baszki, de szarú van a csapat. Igen, tehát a kurcot meg a webet kéne... 5 nap baszki az őrmester. Basszeg, az nagyon-nagyon-nagyon sok. Az nagyon-nagyon-nagyon sok. Az nagyon-nagyon-nagyon sok. Ez így brutális. Kedves Dragon, eddig is minden egyes kérdésedre vagy megnyilvánulásodra reagáltam. Melyikre szeretnéd, hogy ennél jobban is reagáljak? Mondd meg nekem, kérlek. Azt mondja... Web 1 nap múlva meggyógyul elméletileg magától is, de... Az 5 nap, az kizár dolog, hogy 5 napon belül az őrmestert föl tudom éleszteni. Az kizár dolognak tartom. Az nem fog menni. Hogy vagyunk egyébként? Nézzük meg. Igen, Smith az őrmesterünk, ugye Webb a medic, McDonald ugye a reconunk, és Kurz. Kurzot csináltuk meg. Igen, őt nem választottuk, mert nem tudott még szintet lépni. Igen, mert ugye 3-as szint kell ahhoz, hogy klaszt kapjon. Csak ugye ő is sérült volt, ezért nem tudtuk magunkkal vinni. Dragon, dehogy nem nézem. Hát, hogyha egyszer vissza is kommentálok azokra, amiket írsz, akkor már miért ne nézném? De most érted, most ha minden egyes ilyen kétszavas dologra kommentálok, akkor beszélgetés lesz a játékból, nem pedig egy végigjátszás. Ami hogyha olyan, akkor nincs ezzel probléma. Csak most arra mit reagálják, érted, hogy gigacsed?
Smith nem fogom tudni ilyen gyorsan összekaparni. Koncentráljunk webre, meg McDonaldre. You can count on them, man. McDonald nincs is itt. Azt hogy? Az csak Talk to you soon. fáradt? Ma'am. Ja igen, ő csak fáradt. Ez még rosszabb, mert őt meg ő meg nem is tudom boostoltatni, akkor gyorsabban kész legyen. Hát az baj. Hát itt annyi lesz a sztori, hogy valószínűleg Smith ki fog esni. És akkor Kurzot fogom tudni helyette berakni. Ő egy 3 napos. Ezek a 6 nap meg ilyesmi, ezt felejtsük el. Úgyhogy próbáljuk meg Kurzból leszedni egyet. This one's a priority. Az 2 nap. Az esélyes, hogy akkor az gyorsabban fel fog gyógyulni, mert ugye weben... Ja. Itt valószínűleg web meg Kurz az, aki vissza fog tudni jönni, ami azt jelenti, hogy lesz akkor egy medicam, lesz akkor egy 2-es szintű rukim, azért többet ér, mint az 1-es, nem adok neki fejlesztést, bár a 38 pontból nem fogok tudni mit adni neki. És tök jó lenne, hogyha a Rikonon vissza tudna jönni, mert ugye a Rikononra van szükségünk ahhoz, hogy csendben tudjunk egyet-egyet legyilkolni. Mindegy, meglátjuk. Viszont... Stay safe, okay? Ezt tudja, hogy kirakjuk akkor. Ez akkor 3 pont. A project worthy of my talents. Ez pedig 10 pont. Így. És akkor azt jelenti, hogy jelen pillanatban az összes laborban lévő extra fejlesztés megvan. Stay safe out there. Úgyhogy pörgessünk a srácokat. Kaptunk kódexet, mit kaptunk? Ja, a datapad, amit már 800-szor fölvettem. Csak valamiért mindig jelzi. Gearbe gondolom, amit most kifejlesztettem. A morfint mondja. Bestiáriumba a királynő. De szép vagy, lányom. És itt meg feltételezzem, akkor itt a 3 új cucc, amit kifejlesztettünk. Mindjárt megkeressük. Ja nem, megkaptuk, hogy alacsony a lőszerünk. Hát jó, hát eddig is tudtuk. Igen, hogyha kifogynak a főfegyverből, akkor ugye a másodlagossal fognak lőni. Azt is előbb-utóbb fel kéne fejlesztenünk, mert tudnak revolvert használni, sokkal hatékonyabb, mint az a hülye kis pisztoly. Végső esetben azzal is elég szépeket fognak tudni durogtatni. Jó. Itt külön ír a Queenről, azt meg kéne nézni, hogy... Igen... Ó, jó, mondjuk ezt nem tudtam, hiszen nem volt időnk annyira megnézni, hogyha egy bizonyos százalékát elszenvedi, tehát egy bizonyos százaléknyi sebzést elszenved a királynő, akkor segítségért kiáll gyakorlatilag, és riasztja a környéken lévő tehát a környéken lévő xenomorfokat. Igen, ő is tud charge-olni, azt láttuk. És igen, sajnos az execution-t is láttuk körülbelül 3-szor, hogyha föllöki a csapattársunkat, akkor rögtön belemélyezti a hülye vacak fullankját is ki tudja nyírni. És ugye ezek jók ellene, a shotgun szépen sebzi, a gránát, a precision shot, az RPG, plazma, túltöltött plazma lövés. Hát köszönöm, hogy veszek a Lidl-be. És mindenféle robbanó löveg, tehát nem szereti a robbanást. Ezt ki szereti? Igen. Ó. Egyetlen egy suhintással tudja betörni az ajtókat, tehát túlzottan az, hogyha bezárkózunk, nem fog segíteni.
Viszont, hogyha RPG-vel eltaláljuk, akkor még stunolni is tudjuk, az még nem rossz cucc. Igen, próbáljuk meg csapdákat, és hát killzone-nak mondja, de nevezzük inkább ilyen vadászónát kialakítani, mielőtt ugye szembe kerülünk a királynővel. Igen, egy jó előkészület elősegíti azt, hogy nagyobb veszteség nélkül megússzuk a királynővel való harcot. Kösz szépen. Jó. Nem tudom, Dragon. Nem egy kategória a kettő. New objectives are awaiting your review. Találtunk valami furcsa energiatüskét egy elhagyatott őrposztról. Be tudnánk hozni 10 xeno mintát, egy random túlélőt és 50 anyagot. Viszont vesztenénk valamit. Nem érdekel, az kell, azt visszahozzuk. Király. Jó, van elérhető 3 docking viszont. Úgyhogy azokat már is hadba állítjuk. Deputy Administrator Hayes. Úristen. De le van pusztulva a csapat. Hát Kurzot mindenféleképpen rakjuk rendbe. This one's a priority. Understood. Latimernek kéne még 2 nap, Smith. Ó, bakker. Viszont jó hír, hogy úgy nézem, hogy hadba fogható. McDonald fáradt. Bassza meg. Viszont Kurz meg Webb legalább már van. You can count on them, man. Az a baj, Smith-et kéne tápolni. This one's a priority. Understood. És még egyet tudok neki dobni. Az a baj, hogy szerintem elő fogunk újabb küldetésre menni, mint hogy meggyógyul. Még 2 nap kéne neki. This one's a priority. Understood. Megpróbáljuk, jobb ötletem nincs. Talk to you soon. Hey, Rook. Most jelen pillanatban... What did I teach you, Marine? Salute! Jó, neki meg is vettük a snipert, király. Mennyibe fájna a revolver? Bye, man. Troops, Eddie! Damage 1-3, 1-1. Százba. Őj, bakker, az nagyon sok. Az nagyon-nagyon sok. Hát az lesz belőle. Igazából most azon izgulok, hogy még 2 napig ne kelljen küldetésre menni. Hát cserébe ugye a bolygón lévő fertőzés az meg növekedni fog, de hát ezzel nem tudunk mit csinálni. New objectives are awaiting your review. Igen, kezd kifogyni az állátmányunk az orvosi részlegről. Igen, ellátmányt kérnek, hogy folytatni tudják a dolgaikat. Ha biztosítjuk, akkor elvesztünk 50-et a 128-ból, hogyha nem, akkor viszont 1 napra Ó, bazd meg. Ó, imádom. Akkor viszont gyakorlatilag 1 napig nem tudnak dolgozni, ami azt jelenti, hogy az őrmesternek a 2 napjából 3 nap lesz. Oh yeah.
Oh yeah. Have a nice day, Deputy Administrator Hayes. Kösz. Beléd is. This one's a priority. Understood. Jó. Viszont visszakaptuk az őrmestert. Ez egy pozitív dolog. Talk to you soon. Ma'am. This one won't let you down. What did I teach you, Marine? Salute. Igen, és kurcakit viszünk magunkkal még. Maorinak meg van elérhető szintje, csak ugye az a baj, hogy ugye ezek pénzbe kerülnek, illetve hát ugye cuccba, azért nem is pakolok rá. Meg ők ugye rukik. Jó, annyira nem állunk rosszul egyébként, ez így okésnak néz ki. Bye, ma'am. Troops, Eddie. És van küldetésmenetelünk. Oh. Have a nice day, Azért nem Deputy adtam ki. Administrator Hayes. Hát, most 4-4 nap, úgyis küldetéssel leszünk, akkor egyet szedjünk le Science-ból. This one's a priority. Egyet meg Leclerc-ből. Mármint Torrance-ből. Így. Ők akkor 3-3 nap alatt gyógyulnak, Latimer meg 1 napra. Ugye azért jó, mert most lemegyünk küldetésre, visszajövünk, akkor úgyis 1 nap múlva tudunk menni, tehát Latimer úgymond saját magától meggyógyul. Ja. Talk to you soon. Hello, Administrator Hayes. Operations ready in the following areas. Ilyen ide mondjuk a Berkeley dockokhoz. Azt mondja 6 elsődleges küldetés, 5 másodlagos, tehát itt már van másodlagos küldetésünk is. 11 datapad, 160 materiált tudunk összeszedni, és 1 nagyobb xenoteket. Igen, itt nem szedtünk össze 40 darab materiált, meg 3 datapadot, de a többi készen van. Jó, hát let's go. Understood. Uploading mission data. Xenofóbiás. De mennyire örülök neki. Bármelyik helyzetben, mikor meglát egy xenomorfot, akkor 0,2-vel növekszik a stressze neki. Fasza. Igen, ugye konspirátor, tehát ő egyébként nem hisz a küldetésünk sikerében, ezért pihenés után ő 10 ponttal kevesebbet tud hílelődni. Web jó csaj, ő normális, ő neki nincsen bekattanva semmije. Amúgy miért vannak ők? Most azt nézem, hogy mi nekik a... Az fáradtságszint, vagy... Mi a retek nekik az a szint? Várjatok csak. Hello, Administrator Hayes. Have a nice day, Deputy Administrator Hayes. What did I teach you, Marine? Salute! Nincs trauma. Ő rendben van. Oké. Okay. This one won't let you down. Ott sincs trauma.
Jó, nincs itt komolyabb gáz. Did I teach you, Marine? Salute. Hoppá! Azt amilyen Doki nénit varázsoltam belőle. És ez mi akar lenni vajon? Ez a Fész? Nem. Fabric? Nem. Aha, ez a haj. Érdekes megoldás. Szabjuk már egy kicsit testre a csapatunkat, hogyha már vigyázzunk rájuk, akkor legyen egy picit. Nyilván nem ez lesz a játéknak a legszínpompásabb része. Ez egész oké, ez a 8-as arc. Ez nagyon csontos. Ez jó. Egy kicsit ilyen Vázquez-es, ez tetszik. Ez is teljesen jó. Jó az a haj. Jézus Máriám. Még a xenók is elmenekülnének. Lehet az kéne. Mondjuk ez így királyul néz ki. Ez tetszik. Ja, és akkor tudnék így, és aha, mert ugye ő a docking. Na, jó ez így. Headskár, azt nem kérünk. Fabric. Nem armor. Ó! Tudunk armor színezést választani. Hát... Ó, ez jó, mert ez ilyen világosabb. Jobban meg tudom különböztetni, hogy ő a medic. És a fabric az meg az anyag? Ó. Alatta a gatya meg az ilyenek. Ó, teljesen jó. Nagyon jó. Nagyon jó. Mondom én. Tök jó. This one won't let you down. Zőrmesternek maradhat ez a zöld egyébként. Jó ez a megoldás. Ki van még velünk? Web McDonald. What did I teach you, Marine? Salute. Jézusom. Nem. Ez nem lesz neki ilyen headskárja. Még egész jó. Teljesen jó. Armor. Nagyon ilyen kommandósban nyomja. Legyen. Maradhat. Oké. És akkor velünk van még Kurz.
This one won't let you down. Teljesen jó, maradhat. Hetes armor van rajta. Ez még jól néz ki. Egyes van valakin. Ez van azt hiszem az őrmesteren. Vagy ő tolja így. Ebbe. Jó ez így. Elméleg úgyis ő lesz a gunnerünk. Ezt egy kicsit ilyen demolution-es a kinézet. Teljesen jó. Ó, tudjátok mit akartam megnézni? Hogy a Rekonunkon hogy néz ki a helmet? Orra néz! Az igen? Hát a lopakodójány. És az őrmesteren? This one won't let you down. Hoppá! Az mondjuk egész jó. Ja jó ez így, ez tetszik. Facial hair. Azt a mindit. Gyorsan megborotválkoztunk. Mondjuk ez jobban tetszik nekem. Ez jó. Marad így. Igen, ő a 3-as armoron van. Összeállt a cifet szafat. You can count on them, man. Operations ready in the following areas. Understood. Uploading mission data. Orra néz. Micsoda fancy csapatom lett, srácok. Hát most mondjátok meg. Hát na. Jó, van 2 shotink. Mindenkinél ott van az alap M41-es. Kár, hogy nem az A1. Igen, a revolvert, azt sajnálom, hogy azt nem tudtam átadni nekik. Viszont az őrmesternél van a lángszóró, őnál meg a sniper. Ez így annyira szarnak mondjuk nem tűnik. Annyira. Aztán majd a játék megmondja. És ezt hogy visszük magunkkal? Ja, hogy ezt így... Ó, tehát, hogy külön egyszer kifejlesztem X összegű xeno mintából, majd pedig utána még a küldetésen is úgymond a használata pontba fog kerülni. Hát az kurva jó. Hát az armor biztos, hogy elviszem. De igazából az a baj, hogy mindegyiket el kéne vinni. Van 2 turetünk. Az biztos, hogy mindkettőt el is fogjuk vinni. 100%. Mediből mondjuk vigyünk, hát 2. Javítókészletből is vigyünk 2. Hát, ha kell egyet az ajtóra használni, utána meg csak tudunk felvenni a pályán majd. Túl sokat nem akarok vinni. Hát, ha bár... Most ez is az a baj, hogy ugye nyilván egy olyan területre fogunk érkezni, ahol biztos, hogy egy körből nem fogom tudni megcsinálni. Ha hagyok be lootokat, az egy szempontból jó, másikból nem jó. Mert azért nem jó, mert akkor nyilván oda vissza kell menni, érted? Tehát potenciálisan, ha más nem a lőszert, nagyon fogyasztom, hogyha vissza kell menni felszerelésért. Úgyhogy inkább ezt a 2-2 viszem én szerintem magammal. Ja, jó ez így. A 2 turet, azt én azt mondom, hogy viszem.
Már csak azért is, mert hogyha onslaught-ra kerül sor, akkor végre meg tudom csinálni azt, hogy mind a két irányt le tudom védeni. Bár mondjuk az meg nagyon enni fogja a lőszert. Ó, bakker, nem viszünk kettőt. Csak egyet. Jó lesz az úgy. Jó lesz az úgy, én szerintem. Fú. Találja ki az ember, hogy mit csináljon erről. Jó, így maradunk, srácok. Jó, ez így. Toljuk neki. Administrator Hayes has a plan. Building a satellite so we can have a voice beyond those damn platforms. The problem? We don't have the tech to do the job. But we caught a break. Remember that container we recovered in Dead Hills? Turns out it came by train from Berkeley's docks. This is a spaceport, and a big one. We might be able to find what Hayes is looking for there. So let's kill two birds with one stone, shall we? Don't go thinking this is a milk run. There could be more of these creatures out there. Engage where necessary, and assist all civilians. Let's get to it. All right, Marines, you know the drill. Sweep and secure. Remember, we're after a comms repeater, but we also need more information about the container we saw in Dead Hills. Both could be found around here, but these ports aren't exactly known for their record keeping. That's right. We'll have to do it the old-fashioned way. Full search of the area. Stay sharp, squad. Well, that's a good start. Find a way to open that door, Marines, or the ARC will stay outside. Oké. Tehát először is a fő feladatunk az, hogy ki kell nyitni valahogy az ajtót jobban, mert az árka addig nem tud bejönni. Ez a térképünk, ez az új térképünk. Nagyon szimpatikus, hogy rohadjon el. A kapásból van 3 fészek. Most még jók vagyunk, mert nincs aktivitás, úgyhogy azért a játék egésze alatt most tudunk egyedül kicsit körülnézni, mi újság. 3 fészek van. Úristen, ez mi akar itt lenni, ez az össze-visszaság? 3 pontra tud beállni az árkunk. Ide, ide és ide. És összesen 2 szintünk van. Lesz egy második emelet is majd. Lift pedig egyedül ott van hátul. Ez fasza. It's quiet. Too quiet. Itt meg vannak ilyen hozzáférési pontok, ha jól látom majd. Az a kérdésem, hogy ez itt le van zárva. Körül kéne itt nézni, hogy itt van-e valami loot esetleg. Tehát én be sem mennék addig a belső területre. Don't get too comfy, okay? Jó. És akkor nézzük meg a felszerelésünket, hogy mik az újdonságok, amiket kaptunk. Van precision shotunk. Aha. Tehát 1 másodperces késleltetéssel, gondolom idő kell a célzáshoz, egy nagyon pontos és erős lövést tud leadni az egyik katonánk. Az tetszik. És hol van a csöndben elpusztítom lövése a katonámnak? Azt külön kell kiválasztanom? Elméletileg a rikonosnak van olyan képessége, hogy csendben tud ölni. Miért nem elérhető? Let's do what we came for and get the hell out of here. Most ez fura.
Most az nekem nagyon fura, hogy az miért nem elérhető. Vagy ahhoz revolver kellett volna, hogy a képesség... Na mindegy. Mindegy, derítsünk fel. Deploying motion tracker. Setting up motion tracker. Motion Nyomásra. tracker activated. Nyomás, team. Come on, team! Jó, hogy erre nem tudok elmenni. Ó. Tehát akkor ez itt csak dísz, úgymond. Aha. Too quiet. És erre se. Aha. Akkor az a térképen rajta van, vagy később valami szerepe lesz a játékba, de egyelőre csak egy irány létezik. Jó, menjünk előre. És ide megyünk közvetlenül. Creepy ass place this is. It shouldn't be this quiet. Where is everyone? Halkítsatok picit, srácok, ez most hangos lesz. Egészen eddig. Kicsit szarul van belőve a játék, és hiába kellemes a hang, amikor simán játszunk, valami irdatlan hangerőn vannak az átvezetők. Nem tudom miért. Move on. Ne kérdezzétek, nem én voltam a hangmérnök. There's something wrong with those dogs. Shouldn't they be barking or something? Disgusting. Can't abide senseless cruelty to animals. Let's hope whoever did this crosses our path. From your lips to God's ears. Squad, Úristen. get in that security outpost. We'll see what the locals have to say. Szarrá vannak tépve a kutyák is. Nobody home. So much for corporate security. Stay alert, squad, and continue searching. On my way. Hey, I found something. Looks like a data pad. Biztonsági iroda. Igen. Igazából nem igazán van mit jelentenie. Igen, tehát arról számol be, hogy ugye van lehetséges harapásra utaló nyomok ugye az állatokon, de hogy kivel harcolhattak. Tehát ugye azt javasolja, hogy tehát ő arra tippel, lehet, hogy összeverekedtek egymással vagy valami, és hogy zárják el őket külön-külön, és akkor meglátják, hogy javul-e a helyzet. Feltételezem, lehet, hogy a kutyákba költöztek be, és úgy indult el az egész xenofertőzés. Előfordulhat. És azért jelentették azt, hogy a kutyákon sérülés van, mert ugye elkapta őket a facehugger. Elképzelhető. És itt vagyunk most, ugye ez a Lítinek a központi űrdokja gyakorlatilag. Igen, és pont itt a leírásban ez a legnagyobb gond, hogy ugye semmi nem hagyja el a holdat anélkül, hogy ne érinteni a Berkeley dockot. És hát azért is mondta az őrmester is illetve a fizetes a jelentésbe, jelentésbe, rádión keresztül nekünk, hogy
óvatosan, mert itt még több dög lehet annak köszönhetően, hogy össze volt kapcsolva ugye a Dead Hills-a. És hát arról híres a terület, hogy 77-ben volt egy ilyen nagy rablássorozat, folyamatosan eltérítették a szállítmányokat, amíg ugye a gyarmati tengergyalogosok nem... hogy mondják ezt magyarosan? Pacifikálták a területet? Igen. Move on! Jó buli volt. Jól néz ki a környék. The weapons, these dogs, it looks an awful lot like Dead Hills. Maybe the workers try to fight these creatures. All the more reason to move the ARC. Find that terminal, Marines, and get that door open. Igen, itt megint felhívja a játék a figyelmet, hogy nézzünk rá dolgokra, de ugye már mutatja a térkép, hogy van egy felvehető cuccú, meg ott egy datapadunk. Hey, I found something. Looks like a data pad. Első jelentés. Na, mi előzte meg? Hát ez csak egy ilyen normál izé, itt semmi túlzottan nagy dolgot nem mondtak el. Move on! Feltételezem, amint kinyitjuk a kaput és zajt csapunk, megindul a hadd. De csak egy... Ja, hát így biztos, hogy még bekapcsolt a riadó is. Még meg föl. Egyből easybe át is csaptunk, tehát tudják, hogy itt vagyunk. Nincs aktivitás, de már tudják, hogy itt vagyunk. Fasza! Kösz szépen! Alkaba nem ijedtünk volna be. We didn't come here to enjoy the view, so move now. Az a helyzet, hogy azt nézem, hogy itt valószínűleg erre a területen nincs bejárás, csak innen, itt a két ösvényen, és innen lehet átkerülni erre a részre. De ez blokkolva van. Tehát jelenleg az ARC-t nem tudjuk sehol se használni. Ez valószínűleg egy hidat kell itt leengedni, szerintem az annak a vezérlőpultja lesz ez a híd. Tehát teljesen be kell kerülnünk erre a területre, segítségünk nem lesz. És ez is zárva van. Tehát erre el kell kerülnünk nagyon óvatosan, mert ott egy fészek. Kurva jó. Viszont a sugarunk az nagyjából itt bezárul, úgyhogy tekintettel arra, hogy nem kér kenyeret, egy motion trackert már is telepítünk a sarokra. Ezáltal, amire valós harcra kerül sor, a command pont vissza fog telítődni, ráadásul van boosterünk rajta, az őrmesternek köszönhetően. Meg most már ugye 4 darab van, nem csak 3. És így szépen belátjuk majd azt a felső szegmenst is. Don't get too comfy, okay? Come on, team! Ne kiabálj már, hát hozzad rám az infarktust, hülye vagy. Contact! USCM, identify yourself, citizen. Ne üvöltözzél, hülye. Leave him be. Keep moving to port control. And keep your eyes open. Something ain't right here. Copy. Az ott föl mit gondol? Oda nem tudnak fölmászni?
Vagy mi félnek az esőtől? Looks like the dockers don't want you going that way. Probably striking. Gotta hold the line or you've already lost. Not that you'd understand. No. This feels like something bigger. Eyes sharp, Marines. Weapons ready, but fire on my command only. I thought these were your people, Sergeant. They are. But my men are family. Ja, ez zárja el. Egy konténer zárja el az egészet. Itt meg itt a Hive mögötte. Ott van. Aha. Jó, de viszont ezt a területet tapogatjuk. You looking for a nice spot for a picnic or what? Push. Come on, team. I don't like this man. Hát te hülye vagy. Ezért fogunk megdögleni. Ez hülye. Bring it on, you bastards! Tell them to disperse now. First and final warning. Shit! Open fire! Let's rock! Mi a fasz? Hát ezek hülyék. Watch out! Yeah! Don't mess with me! Ez mit csinálnak ezek az idióták? Miért támadtak meg engem? Deploying motion tracker. Setting up motion tracker. Hát ezek Motion hülyék. tracker activated. Hát meggágyult az agyuk. Come on, team. Hát én mondom nektek, ezek hülyék. Right now! Let's see what's inside. Move on. Let's see what's inside. De itt azt jelzi, hogy át tudnék menni, nem? Látjátok, itt nem tudok átmenni. Nem. Pedig azt jelezte, hogy ott át tudnék menni. Fura, hogy nem. It's quiet. Too quiet. Double time! I think we're spotted. Mi anyád? More signals incoming. Azt masszívan belekezdtünk, srácok. Nagyon furcsán mozognak. Most akkor ezek katonák? Katonák? Dokmunkások? Akiknek agyára ment a túlóra? They're headed our way. Aha. They're headed our way.
Ezt be tudnám robbantani. És akkor hozzáférünk az EU csomaghoz. Ó, meg egy ládához is. Aha. Mi az anyám kínja az a tömeg ott? More signals incoming. Azt a rohadás. Az a gond, ha ezt berobbantom, akkor tud ide fognak jönni. Mondjuk én ezt lehet, hogy berobbantom. Csak lesz annyi eszem, hogy... kirakjuk a turretet. Ja, ájjájjájjáj. A sentry nem robban föl, ha... hogyha mögötte berobbantom a falat. Szerintem az fájni fog a sentrynek. More signals incoming. Get down, it's gonna blow. Let's see what's inside. Light him up! Find them! Great ascended, grant us your strength! Ezek miből vannak? Ezek miből vannak? De jó, pont a shotgunos emberkét küldtem oda. Suppressive fire! Ascend! Ascend! Tango down! Ja. Armor sérült? Bassza meg, McDonaldnek sérült. Ő volt elől. Jó, elkúrtam. Nem gondoltam volna, hogy ilyen gyorsan ideérnek. Mindegy. Move on! Shit, it's coming to us. Hát az elfele megy. More signals incoming. Ez mi? Ezt fel egy gyújtani? Vagy mit csináljak azzal? Ah, igen. És akkor le tudok zárni egy területet. Most már legalább ezt is tudjuk. Bring them down! Death to the oppressor! De jó, szerencsétlenek leszette a maradék armorját is. Hogy rohadjál el. Aha, látom. Ez a hordókat szét lehet lőni. On my way. Hey, I found something. Looks like a data pad. Mi van ezekkel? Meggágyújtak? Megőrültek, komolyan mondom. Hát egymással szórakozunk, miközben itt vannak a xenók. Ezek meg jönnek nekem itt a csodálatos hülye szintetikusaival. Az kell még csak nekem. Shit, it's coming to us. Right now. Deploying motion tracker. Motion tracker deployed.
Ez a zsákutca lesz itt benn. Hé, ott hagytam valamit. Ez hogy a retekbe sikerült? Az, ezeket ki kéne nyírni. It's quiet. Too quiet. You looking for a nice spot for a picnic or what? Ki kéne csalni őket. Ki kéne ide csalni őket, és belelőni a hordóba, mikor jönnek. Ki tudjuk csalni őket vajon? Hát, ha észrevesznek. Perhaps we should get moving. Ez az, ez az. Vegyél észre. Vegyél észre, gyere. Vegyél észre. Vegyél már észre. It's quiet. Too quiet. Kezdem unni. Ezek hülyék. Gyere már ide. Nem jön ide. Move on. Hurry up, squad. Safe position taken. Futok elvileg meg kéne, hogy halljanak. Ott nincs láda véletlenül, amit szétlőhetnék? Nincs. Das ist problem. De ott van. Ott viszont van. Perhaps we should get moving. Let's rock. Find them. Descend, descend. Hát ez így... Hát mondjuk elég nagyot kapott. Watch out! Tango down. Nem úgy jött össze, hogy terveztem, de igazából most egyetlen egy izét vesztettem. Move on. Hurry up, you slugs. Affirmative. Let's see what's inside. Jó, tök jó. Deploying motion tracker. Setting up motion tracker. Ezt hol hagytam én el? Motion tracker deployed. Sarokba. Egyébként is vissza kell futnom, mert ott nem tudok át... De ott át tudok menni? Nem tudok. Move on. Ó, látom. Ja, most az emberekkel való harc az még egy kicsit értelmesebb lesz így. Ez egy 4-es járőr csapat. Ja, hát most megyünk akkor tovább. They're headed our way. Move on.
Safe. So many containers. And you want us to find one? Might as well look for a needle in a Ott haystack. mennek. Keep your eyes peeled and that channel clear, Marines. Inventory full. Ott lesz 2 lőszer. Egyelőre, amit látok. Ide kéne bemenni, az árkot ki tudja engedni mindenféleképpen. Hurry up, squad! More signals incoming. Come on, team! Could be a great position for the ARC. Too bad these crates are blocking the way. It seems they're attached to that crane. Its terminal should be nearby. You heard the administrator, Marines. Find a way to use that crane. Ez az. Ez az. Crane's moving. Good work. You should be able to move the ARC around. Most adunk nekik ajándékot, ne aggódjatok. Hihi. Behívjuk a rakodót. Gyere! Gyere! Gyere, itt vannak a bácsik. Gyere! Kérdezd meg tőlük, mit akarnak. Úgy. More signals incoming. You looking for a nice spot for a picnic or what? Azaz. These dockers, they didn't stand a chance against your men. Not about chance, Administrator. They just rebelled. Folks do that. Aj, de tetszik. And sacrifice their lives? Being stuck on Lethe isn't much of a life. Trust me. Move on! Deploying motion tracker. Setting up motion tracker. Motion tracker activated. Ezt a részt meg kéne nézni, mi újság. They're headed our way. They're headed our way. Aha, hát ez le van zárva. Azaz. Azaz. Nagyon jó. Move on. Aha, az csak bentről érhető el. Megint majd csak egy robbantással. Ezt fel se tudjuk venni, mi? Nem. Move! More signals incoming. What happened here? Looks like a fight. Maybe these dockers aren't all on the same side. Hűha. Jól néz ki. Ó, azt se tudom fölvenni. Move on. More signals incoming. Jó, egyelőre szerintem a lőszert is ott hagyom. Mert az tipik 2 lőszer, 4 táram van. Simán el vagyunk jelenleg. Menjünk, nézzünk körül az épületbe. Stay frosty, Marines. Safe position taken. Tele van cuccokkal az egész. More signals incoming. Viszont ezt berobbantjuk. Lesz egy átjárunk. Affirmative. Planting C4.
Get down, it's gonna blow. Move on. Would you look at that? A Seegson crate. Nice catch, squad. Find the terminal of that crate so we can access those materials. You should start by following that cable. Van egy shelterünk. Hát igazából tele vagyunk, úgyhogy nyugodtan pijeltünk egyet. Ez egy jó lehetőség. És akkor legalább ment egyet a játék, tehát nem is inkább azt mondja, hogy a pihenés a fontos, hanem tudunk egyet menteni. Úgy. Nap's over. Move your asses. És nem is viszek magammal. Azt a lootot nem viszem el. Egyszerűen majdnem tele vagyok. Tehát érted, találok megint valamit, akkor az is tudom mit kezdeni. Na abba pont az lesz. Fasza. Mindegy. Na így meg aztán főleg tele leszünk. Shit, it's coming to us. Right now. Az azért lesz heal. Vagy nothing. Kettő közül valamelyik. Egy datapad. Hey, I found something. Looks like a datapad. Ja, most azért őszintén egy fokkal jobb, hogy emberek ellen harcolunk, nem pedig dögök ellen. Picikét jobb az embernek a bioritmusa. Valami egyértelműen figyel engem. Érzem. És egyre bátrabb. Aha, gyanús. Lehetséges, hogy igazuk van, és csak tehát, hogy gyakorlatilag elmegy az esze neki. Ki a franc lehet itt? Igen, tehát arra hivatkozik, hogy lehet túl sokat volt itt, majd mikor elmegy, az segít rajta. Hát valószínűleg a dögöket hallották akkor. Feltételezem. És akkor most merre kéne menni? Mert ez itt le van zárva. Ja, hogy arra körbe. Az berobbantható terület, vagy totál körbe megyek, feltételezem. De az le van zárva, viszont ha kell, el tudok körbe menni. Ja, meg az is le van zárva. Akkor már értem, miért van ennyi lőszer. Mert itt robbantgatni kell azért dolgokat. Igen. Nem akarja ezt a kettőt elkapni véletlenül a... járgány. Csak úgy érdeklődnénk. Boldog ember lennénk. Roger. Planting C4. Azok most tuti ide fognak jönni. Get down, it's gonna blow. Hurry up, squad. De majd megoldjuk. Ez így jó, mondjuk. Find them. Bring them down. Glorious death. You like Ez that, az. huh? Ez az. Move on. Víztamban nem kell képességet használnom. Let's see what's inside. Azon gondolkodom, hogy ennek van-e értelme a másikat betörni. 4 lőszer. Hát mondjuk egy nagy levágás lenne. Berobbantjuk. Planting C4. Berobbantjuk, mert egyből egy átjáróhoz szükséges, akkor át tudunk menni. Get down, it's gonna blow.
Deploying motion tracker. I think we're spotted. Motion tracker activated. Itt is van valami irányító cucc. Egy valaki jön. Lehet észre fog, ott jön. Az észre fog minket szerintem venni. Nem, elmegy. De. Már visszament. Oda be tudunk-e menni? Aha, futva. On my way. Az így jó. More signals incoming. Az gond. Az a 3 ember, az ott gond. Jó, elmennek lefele. Megkóstolhatnák a turetemet az ARC-n. Úgy Isten igazán. Na, meg lesz. Az meg lesz. Közben eltűnt a hive aktivitás. Azaz, azt megkóstolják. Jó, tetszett a dolog. Come on, team. They're headed our way. Double time. Oh. Let's rock. Copy. Mégis megoldottuk. Azt mondta, még ellenség van a közelben, nem tudjuk használni. Megoldottam. Elküldtünk. Mi a franc az ott fönn? Úristen. Ez kurva jó. Ó, bakker. Let's rock. Brothers, I'm here. Bring them to Barlow. Suppressive fire! Glorious death! Reloading! Bazeg is nem eltalált minket? Ez hülye. Move, move! Right now. Let's see what's inside. Úristen, mi jön ott? Na, az gond. Shit, it's coming to us. They're headed our way. És hova kéne menni? Ide. Enemies of the era! Move on! Greatest champion, grant us your strength! Én is így gondoltam. More signals incoming. Double time! Ezek a gecik erre jönnek. Deploying sentry gun. Sentry almost ready. Sentry activated. Várj, ezek elmennek. Nem vettek észre. Oh. On my way. Ez Packing jó. sentry gun. Ezek nem vettek észre minket. Sentry packed. Let's see what's inside. Ó, ez az. Tékölük.
Ha most oda kell menni. Jó, ez jó, ez egész össze tudtuk bótolni. Megkérdezhetnék a turetemet, hogy mi újság. Isten igazából. Meg kéne várni, még elindulnak megint lefele. Na most... 4-en. Hát azt tuti elkapja a turet. Nem mond már baszki, ezek pont ide jönnek én hozzám. Nem, az lefele mennek, nagyon jó. És az azért jó, mert meghallják a gépágyút, hát ha az a kettő is oda megy a gépágyúhoz. Nagyon jó. Tetszik a dolog. Úgy. Jó az irány. Ez az. Tetszik a dolog. Ja, ezt nem nyitottam ki. De hülye vagyok. Jó, futi. Miért visszajönnek. Mondjuk ezeket úgyis le kell lőnöm. Nem tudok mit csinálni. Ki kell nyitni a kaput nagyon gyorsan. Majd. Don't get too comfy, okay? Ó, hogy itt át tudunk menni. Ó, baszki. Pedig ezt jó lenne kinyitni, mert az azért gyorsan vissza tudunk jönni az árkhoz, ha baj van. Igen, tehát ezt azért nyitjuk ki, mert ez menekülő útvonalnak lesz nagyon jó. Sok lőszer rámegy, nem tudok mit csinálni. Get down, it's gonna blow. Come on, team. Double time. Szóval valószínűleg most egy 600-an meghallották. Igen. Ne a lőszert fogyasszátok, meg a turet lelövik. Hogy. Na. József. Azaz, köszi. Kedves emberek. Erre jönnek? Nem, akkor jó. Move on. Deploying motion tracker. Motion tracker deployed. Hurry up, you slugs! That's a lot of containers, and none like the Dead Hills crate. Don't worry, squad. We'll find it. They're headed our way. Szép. Jó környék. Last support required. Hang on. Our ride is coming. Csókolom! More signals incoming. You looking for a nice spot for a picnic or what? Ez az. Come on, team. Double time. More signals incoming. Roger. Let's see what's inside. Let's see what's inside. Egy másodperc, srácok.
Roger. Let's see what's inside. Hey, I found something. Looks like a data pad. Egész jól haladunk. Na megint mi van? Külső raktárak. Na, jelentés, hogy jött az áru? Aha, valami furcsaság van itt. Igen. Vagy... Igen. Levadázták a Berkeley dokkokat. Valami mászkál itt. Igen, igen. Mászkál az árnyékban. Aha, igen, tehát, hogy lehetséges, hogy semmi, lehet, hogy csak néhány idióta, de megkettőzi az őrséget, és körbe kérdez. Ha van itt valami, akkor arról tudniuk kell. Hát, tudni fognak végül is. Tény és való. Szó se róla. Mindenféleképpen valószínűleg ők voltak az elsők, akik megtudták, hogy mi ez. Igen, ez a barrel. Aha, igen. Csodás kultisták. Miért érzem úgy, hogy nekik köszönhetjük azt is, ami a játék elején történt? Hát, azt a turet megkínálta. Már el is hallgatott a dolog. Jó, föl kéne menni megnézni azt a cuccot. Igazából itt 2 őr van meg egy ajtó, de 4 táram van már csak. Nem akarnék baszakodni a 4 tárral. Hé, azok mögöttünk jönnek. Ó, hát ezeket mindjárt megkínálja a turet úgy, mint a szél. Ó, hát arrébb is állok, hogy ne legyen gond. Ígyni. Miért avatkozzak én ebbe bele? Itt volt valami? Nothing. Move on. Copy. Deploying motion tracker. Setting up motion Ez tracker. az. Motion tracker deployed. Ó, bazzeg. Az hacker képesség kéne. Ami pedig nincs. Ja, de oda nem tudunk bejutni. Viszont erre fölfel addig körbe tudunk nézni. Move on. Itt át is tudunk menni talán? Aha, hát ez egy lezárt területre, ez, de körbenézünk. És akkor visszafele körbe berobbantjuk. Be kell robbantani mindenféleképpen, mert máskor nem jutunk oda. Viszont itt van egy hive, úgyhogy mindenféleképpen szenzorozok. Setting up motion tracker. Motion tracker deployed. Move, move. Move on. Roger. Let's see what's inside.
I think we're spotted. És ide fel is tud jönni az arc. Arci-marci, nagyon jó. Igen, itt a vonat, amit beszéltünk, hogy valószínűleg a rakományt ide tudták hozni, és ez le van zárva ez az egész. Úgyhogy igazából itt nem is tudunk másfele menni, mint visszafele, és berobbantani a cuccot. Ott. Shit, it's coming to us. Move on. More signals incoming. On it. Tehát egyszerűen azt kénytelen vagyok benyitni. Planting C4. Get down, it's gonna blow. Nincs ez túl közel picit? Nincs. Nincs. Mi a franc az? Gunfight? Mi? By running the damage fire team. Mi van? Fussak oda. És hova? Ja, hogy valahova. De... Tehát azt mondta... Mi? Én értem, hogy amíg futunk, addig kevésbé fog megsérülni, de hova kéne mennem? Hát... Nem tudok mozogni. Haló? Én értem, főnök, de... Hová szeretnéd, hogy... Aha. Ez érdekes volt, mert 4-szer kattintottam oda. Értem. Jó, nem, jó az így nekem. Incoming reinforcements. Watch out. Ó, de jó. Bring them down. Suppressive fire! Grenade! Brothers, I'm hit. I'm out. Come on, team. Bring them down. Grenade! Changing mag. Aha. Come and get it. I'm ready. Focus fire and target. Light him up. De ez így nem jó. Ne lőjetek már agyba főbe. Kifogy az összes lőszerünk, idióták. Hoppá! Tessék! Kérés, parancs! Tell me someone else saw that. Did that docker just beg to be captured? I was fine with them abducting people, but asking for it? Things are getting stranger and stranger around here. Nem Stranger and Stranger, hanem idióta and idióta, ezt így kell szépen mondani. Egy tölténye maradt. Igen, ezt a Suppressing Fire-t ott nem kellett volna erőltetnem túlzottan. Elfogyott a lőszerem. Copy. Hey,
Úgyhogy remélem bent tudok resztelni egyet, mert kéne egy kis pihi. Meg egy jó mentés ártana a csapatnak. Vagy visszafutok. Tudjátok, jobb oldalt tudok menteni. Majd meglátszik. Bár gondolom itt most mentett a játék. Legalábbis egy checkpointot. Na, ez meg megőrült. Látta az emberiség jövőjét, és fenomenális, dicsőséges. Ó, Istenem, ezek a marhák. Made it to port control, Hayes. What's next? The shipping manifest should be in the command room. It's probably on the second floor considering the structure of the building. Follow the floor markings. All right, second floor it is. I hope we'll find more on this container there. Don't forget the repeater, Sergeant. We need it. Szerintem kettőnél többen vannak, mint én szeretném. A camera room. If you log in, you'll be able to predict enemy movement. Jó ötlet. Door welded. Az jó. Az jó. És lehet, hogy itt is fogjuk befejezni, srácok, ma. Mert innen úgy érzem, hogy egy magasabb fokozatra kapcsoljuk a játékot. De azért megnézzük ezt a kamerás dolgot, legyen egy kis cliffhanger. Nap's over. Move your asses. Roger. Az remélem lőszer lesz nála, vagy túl. They're headed our way. Ezért volt nála. Nem baj, a kamerát még gyors megnézzük. Ó, van lőszer? Nagyon jó. Let's see what's inside. Access granted. Looks like they made themselves a little base. Ó, de jó. Legalább xenót nem látunk. Well, that room looks promising. Aha, igen, ott vannak lootok. Ó, 3 tár lőszer. Ez hol van? Ó, oda kell a hacker. Hát azunk nem lesz az a baj. Itt voltunk. Ez volt az ARC terem. Igen. Igen, itt is lootoltunk, lehet látni. Illetőleg itt is voltunk. És csak azt megmutatta nekünk, hogy ebben a helyiségben van mindenből egy pici, és ez egy egyszobás mentőhely, de megint hacker ajtó. Baszki, és nincs hackerünk. Látjátok, mutatja is, hogy hacker kell hozzá. Ez is hack... Úristen, pedig itt mi van, srácok? Egy lőszer, 2 tool, egy medkit, meg még valami. Gondolom egy datapad vagy ilyesmi. Most itt végig tudunk szambázni majd, mert ezek viszont berobbantható ajtók lesznek. Vagy szerintem le van heggesztve. Ja, csak le van heggesztve, mert milyen ki is most heggesztve van. Illetve ugye ezen a csatornán itt végig tudunk majd menni. És akkor meglátszik, hogy mi újság. Igazából ebbe a helyiségbe annyira nem is kéne bemenni, a nagyobb probléma az lesz ugye, hogyha itt észrevesznek minket, már pedig pont az ajtó előtt fogunk elmenni, ez a 2 rögtön ránk jön. És ezek, meg itt lehet látni, csak hát a térkép ugye még takarja, hogy ez valószínűleg egy L-lakba, egy alsó folyosó, ahonnan megint instant ki fognak jönni. Megnézhetjük még. Nem nézzük meg. Nem nézzük meg, mert akkor elkap a hír. Ja, meg a folyosón is van egy járőrünk. Szóval ez így fasza lesz. A cél meg, hogy följussunk a második emeletre oda. Azt meg nem is értem, hogy hogy fogunk oda eljutni egyébként. Csak úgy, by the way.
Mert ott van a lift. Tehát, hogy lehetséges, hogy itt, amit nem jelez a térkép, át lehet menni majd körbe valahol? Lehet. Mert ugye itt nincs átjutási lehetőség sehol. Hát, dolgozik a... Az a kár, hogy ezek nem jönnek ki a járgánynak köszönhetően. Mert ugye ide ki tudom őket csalni, csak az nem lesz elég messze. Igen, itt rohadt sokan vannak. Igen, az egy picit rossz választás volt, hogy nem hackert csináltam a medikusból. Ezt egy utólag én is így gondolkodtam rajta, hogy az őrmester jó, mert nagyobb bátorságot ad a csapatnak, ezáltal ugye lassabban nő a stressz szintünk. Jó a rikonunk, amit hát nem értem még, hogy miért nem tudunk használni vele snipert, mert nálunk van a sniper, de a képesség nincs nála, vagy én nem tudom, hogy mi a probléma. És ugye a gunner meg azért fog kelleni, mert a smart gun, tehát a nagy tűzerő nála lesz. A medic sem rossz, mert ugye gyógyítás közben a stresszt is visszajavítja, de értitek most, hogyha viszont jók vagyunk, és ha jók vagyunk, és tudunk elég gyakran stresszmentesíteni szobákba, akkor van egy olyan karakterünk, aminek nem azt mondom, hogy fölösleges a képessége, csak elveszi egy fontosabbtól. Lásd a hackertől. Mert ha nem is használjuk fel ezt a 3-at, jó lett volna tudni bejutni. Főleg ez a 2-höz, mert ott ráadásul valószínűleg datapad is van, ami meg ugye extra XP is lehet gyakorlatilag, nem csak az, hogy infót szerzünk. Hát jó van, srácok, innen fogjuk folytatni. Lesz ennek a pályának még egy második emelete is, úgyhogy biztos kedves meglepetések fognak ránk még várni. De majd csak a következő adásban. Úgyhogy fiúk, lányok, nagyon-nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki velem tartott. Találkozunk majd szombaton Kikken. Valószínűleg holnap nem leszek. Ezt nyilván ilyen extraként mondom, mert szoktam hangsúlyozni, hogy a kedd, csütörtök és a szombat a fő csapás irány, de hogyha nyilván van lehetőségem, akkor itatok be több streamet. A holnapi napot azt abszolút ilyen random, ha látjátok, hogy itt vagyok, akkor itt vagyok. Jön értesítés YouTube-ról is, meg jön Kikről is, úgyhogy lemaradni nem tudtok semmiről. És akkor szombaton pedig dél 1 óra környékén, szerintem a dél vállalható lesz, jövök, és akkor Kikkel leszünk. Szerintem diablózni fogunk egy picikét. Főleg így, hogy megnéztük az eventet, tudjuk, hogy mi vár ránk 2 hét múlva csütörtökön, arra egy picikét megpróbálunk farmolgatni, rákészülni. Úgyhogy szombaton Diablo, srácok, úgy képzeljetek, készüljetek, és akkor Kikkel leszünk. Nagyon szépen köszönöm, srácok, a támogatást, köszönöm szépen a feliratkozásokat ide YouTube-ra, és ha esetleg kérhetem, akkor a Kik csatornát is látogassátok, egy követéssel ott is támogassátok a munkásságomat. Én mára nagyon szépen köszönöm mindenkinek, srácok. Endzene még nincsen, de dolgozom rajta, ahogy az intro zenéhez is. Mára köszönöm szépen a figyelmet, srácok, jó éjszakát, sziasztok!